Én Molnár Péter vagyok, ez a Föld alatti Szlem Akadémia 9. estje, és én azért vagyok így a CEU-nak az auditoriumában, ami továbbra is Pesten van, mert remélhetőleg ősztől már élőben folytathatnak itt ezek az estek, amik korábban a járvány előtt itt voltak, és a mai eseményen, amit a közönség az eseményben megadott YouTube, CEU YouTube csatornán követhet, és mindenkinek köszönjük, hogy velünk van most. A közönség, azt kérem mindenkitől, hogy a YouTube chatben írjatok bármikor az esemény során kérdéseket vagy hozzászólásokat, amit mi meg fogunk kapni itt a Zoom-ban, és akkor nem feltétlenül csak a végén, hanem akár közben is, hogyha bármelyik résztvevő akár kérdést tesz föl, inspirálva a ti beírásoktól, doktól, vagy pedig később válaszolni akar, akkor bármikor ezt megteszi majd. Nem akarom az időt elvenni hosszas bevezetővel, csak nagyon gyorsan a leírásban, a Facebook eseményben, illetve a CEU Demokrácia Intézetének a honlapján is szereplő, leírásban szereplő forgatókönyvét a estnek összefoglalom, tehát mint a Föld alatti Szlem Akadémia estek, ez is három kis felvonásból fog állni. Az első felvonásban én fölteszem a mai kérdés szakértőinek az indító kérdést, ők egy szlemnyi terjedelemben, azaz 3 percben válaszolnak. Váradi Júlia az elején ő picit hosszabban fog beszélni, mert ő nem fog tudni végig velünk lenni. Ha sikerül, akkor később a Klubrádió részéről Bolgár György fog még csatlakozni hozzánk a szakértők körében, és aztán a szakértő résztvevők egy második körben még egymásra reagálni fognak, ez az első része az estnek. A második felvonás rövidebb lesz, ott néhányan slam poetry szövegeket fogunk elmondani, persze a témához kapcsolódóan, és azután jön a harmadik rész, amelyik a leghosszabb lesz, abban hát egy beszélgetést fogunk folytatni a sajtószabadságról, illetve a mai témáról, hogy elég szabad-e a sajtó ahhoz, hogy a választások szabadok legyenek, és itt a kérdéseket a szlemmerek fogják kezdeni, akik persze később is hozzászólhatnak. Szóval itt fog kinézni az este, és illetve hát ez a késő délután, kora este, és még annyit szeretnék elmondani, hogy mint a Föld alatti Szlem Akadémia minden eseménye, ez is az édesanyám Molnár Lajosné Gömöri Éva örökségét folytatja, akit Váradi Júlia tündérien a Klubrádió anyukájának is nevezett. Ezért is örülök annak, hogy Júli, és lehet, hogy Bolgár György révén is, és a holnapi angol nyelvű eseményben, folytatásban pedig Arató András révén mindkét eseményben a Klubrádió képviselve lesz. Gyorsan említem csak még azt, hogy a holnap tehát szintén 5-től 7-ig lesz egy angol nyelvű folytatás. Arra is várunk sok szeretettel minden érdeklődőt, egyelőre még így online. És még egy utolsó észrevétel, hogy a szlemmerek között az esemény leírásban is szerepelt Fejér Johanna, aki a legutóbbi offline országos szlembajnokság zsűri különdíjasa volt, és örömmel készült ő is az eseményre, de sajnos családi okból végül nem tud részt venni. És ezt azért említem, azért is említem, hogy egyébként figyeltem persze arra, hogy ne az legyen, hogy csak fiúk, férfiak szlemeljenek, de most ez így alakult. És még egy hasonló észrevétel, hogy olyan szempontból viszont teljesen egyoldalú a mai beszélgetés, nem azért, mert hogy nincs, azt lehet mondani, azt hiszem, a jelenlegi magyar
országi kormányhoz közel álló nézetű szereplő, sokakat kerestem, és sajnos lényegben senkit nem értem el. Úgy tűnik, hogy az a szomorú helyzet, hogy inkább kitérnek a meghívás elől. Egy kritikus, vagy úgy is lehet mondani, jelen helyzetben ellenzéki hangú rendezvény esetében olyanok, akik egy picit is a kormányhoz közelebb állnak, ezzel nem őket akarom bántani, vagy ilyesmi, nem úgy tűnik, hogy ez a helyzet. Abból a szempontból viszont teljesen egyoldalú a mai esemény, hogy csupa mélyen konzervatív résztvevőt látok magam előtt, a szakértőket és a szlemmereket is beleértve, abban az értelemben, hogy a sajtószabadságnak a történelmünkben mélyen gyökerező hagyományához hű résztvevők vannak, és szerintem ez a magyar konzervativizmusnak a sarokköve. Úgyhogy ezt szerettem volna még elmondani, és akkor még egyszer nagyon köszönöm az összes résztvevőnek, hogy megosztja velünk az észrevételeit, meg a szlemjeit, és mindenkinek, aki velünk tart, és akkor Váradi Júliát kérem, hogy ő kezdje meg a válasz első körét arra a kérdésre, hogy elég szabad-e Magyarországon a sajtó ahhoz, hogy a közelgő jövőre már kevesebb mint egy éven belül sorra kerülő választások szabadnak legyenek mondhatóak. Akkor elkezdem, mindenkit üdvözlök én is, és örömmel vállaltam ezt a részvételt, annak ellenére, hogy sajnos kiderült, hogy nekem már holnap lett volna az én jelenlétem, de akkor sem sikerült volna végig ott maradnom, most sem, nagyon sajnálom, de a választ megpróbálom egyértelműsíteni, és figyelek arra is, hogy Péternek a kérésének eleget tegyek, most 17 óra 12 perc van, 17 óra 16 és félkor fogom befejezni, remélem. Nem az az első válaszom, nem. A sajtó nem elég szabad ahhoz, hogy a választások ügyében nyugodtak lehessünk, így formálnám a válaszomat. Azt nem mondom, hogy nem fog sikerülni az, amire készülünk 2022-ben, de hogy ehhez sajnos a minimális lehetőség áll csak rendelkezésünkre a sajtó szabadságot illetően, abban egészen biztos vagyok. Azt gondolom, hogy a jelenlévők közül nincsen olyan, aki azt gondolná, hogy ma Magyarországon szabad a sajtó. A szónak abban az értelmében, hogy bárki bármikor, bármilyen fórumon közvetíthet a nyilvánosság felé olyasmit, amit fontosnak tart, abban az értelemben legálisan, jogilag annyiban a sajtószabadság elvei működnek, hogy ugye törvényeket hoztak annak idején a mostani kormány törvényhozói, és ezek a törvények, hogyha azt figyeljük, hogy betartották-e őket, akkor azt kell mondanunk, hogy igen, a saját törvényeiket betartják. Többnyire egyébként ez sem mindig igaz, de azért az esetek nagy részében igen. Tehát azt kell, hogy mondjuk, hogy az ő törvényeik szerint, ami történik a sajtóval, abba jogilag valószínűleg elég nehéz bele kapaszkodni, bár, és akkor most jön az a része az én válaszomnak, ami a Klubrádióra vonatkozik, ugye az előzményeket a Klubrádió ügyében nagyon sokan, vagy talán mindenki, akit ez egy kicsit is érdekel, ismeri, hogy amikor hatalomra került ez a mostani kormány, akkor az első intézkedésre mindjárt az volt, hogy be akarta zárni a Klubrádiót, de ez végül is hosszú procedúra után megakadályozódott, viszont mostanra mégiscsak sikerült odáig eljutni a hatalomnak, hogy a Klubrádiót az online térben, az offline térben megszüntesse, mi ma csak interneten vagyunk hallgathatóak, és ez azt gondolom, hogy teljesen azonos szintű lépés ahhoz, vagy azonos lépés azzal, mint amilyen a Népszabadság megszüntetése volt, mint amilyen az Index átrendezése volt, és mint amilyen tulajdonképpen azóta elég sok, hát a vidéki sajtó egy nagyon nagy részének, talán majdnem a teljes sajtónak a bekebelezése volt. Így aztán azt is gondolom, hogy a választás szabadsága
az megkérdőjeleződik mindazonáltal, abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy az internet, a világháló a rendelkezésre áll, és bár azt gondolom, hogy a hatalmon lévők nagyon sokat foglalkoznak azzal, hogy hogyan lehet ebben a térben is uralkodó szerepet játszaniuk, de ez a tér, ez egy objektív tér, ami nem engedi meg feltehetően, reméljük, hogy olyan módon nyomuljon be a hatalmat képviselő, akár csoport, akár egy nagyobb szervezet, hogy elnyomja azokat, akik ugyanezen a fórumon akarják hallatni a hangjukat. A legnagyobb problémát abban látom, hogy azok, akik nem jutnak el a teljesen objektív és független sajtó üzeneteihez, azoknak nincsenek információik semmilyen szinten arról, hogy valójában mi történik ebben az országban, csak akkor, amikor a zsebükbe nyúlnak, vagy amikor a boltba mennek, vagy amikor esetleg a fodrásznál beszélgetnek az éppen aktuálisakkal. A kérdés tehát, még egyszer mondom, és mindjárt be is fejezem, mert le fog telni, azt hiszem, az időm, jól mondom, jól nézem, még van fél percem, ugye? Igen, igen, igen. Hogy a kérdésre adandó válaszom az, hogy a sajtó pillanatnyi helyzetében nincsen abban az állapotban, hogy a szabad választást támogatni tudja, és mégis támogatni fogja, mert minden lehetőséget meg fog ragadni, ami ehhez a rendelkezésére áll. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, Júli, ez igazán szuper indító volt, és visszavitt a Nyilvánosság Klubba, ami minden második kedden Kennedy Jánosnál ülésezett, és ott együtt beszéltünk sokszor ezekről a Villányi úton. Gábor, akkor kérlek, folytasd! Köszönöm a meghívást, szervusztok! És abba belekapaszkodnék, amit Júli mondott a végén, hogy a sajtó valóban nincs abban a helyzetben, mint egész, hogy egy tisztességes és szabad választás megalapozását elősegítse, de mindig azt azért hangsúlyozni kell, hogy mindennek ellenére, minden ellenszélben itt vannak még azért kiváló újságírók, kiváló médiumok, akik végzik a dolgukat, és ennél többet tőlük nem lehet várni. Az, hogy egyébként maga a sajtó mégsem alkalmas arra, hogy egy tisztességes választásnak legyen a háttere, ez nem az ő bűnük, hanem a rendszernek a bűne, ez nem hiba, ez egyértelműen bűn. Azt szerintem nagyon fontos, Péter, amit kezdted, hogy próbáltál te hát Fidesz vagy kormányközeli szakértőt hívni, és még csak nincs is benned olyan típusú elitizmus, hogy azt mondanád, hogy nincs ilyen szakértő. Van ilyen szakértő, csak nem hajlandó vitatkozni. Ami nagyon jól mutatja azt, hogy mit gondol a Fidesz a nyilvánosságról. A nyilvánosság a Fidesz mostani kormány számára nem a vitáknak a helye, hanem egyoldalú üzenetek közvetítésének a helye. És erre építették fel az elmúlt években mind a hardvert, mind a szoftvert, hogy egyszerűen fogalmazzak. A hardware azt jelenti, hogy egy olyan média rendszert hoztak létre, amiben a médiumoknak egy jelentős többsége kormányközeli üzletemberek vagy kormányközeli szereplők inkább kezében található, akik közpénzből tartják fenn ezeket a médiumokat, soha semmilyen rizikót nem kellett, hogy vállaljanak, valójában üzleti döntést életükben nem hoztak, ők a politika kegyeltjei, és a Mértéknek a tavalyi kutatása azt mutatja, hogy ez ma a média rendszerben a híreket közvetítő médiumoknak a felét jelenti. Van a híreket közvetítő médiumoknak egy 20%-os, nagyon furcsa eleme, amit mi szürke zónának hívunk, akik látszólag és tartalmukban valóban nem kormánypropagandát közvetítenek, de a tulajdonosi hátterüket tekintve, vagy a finanszírozásukat tekintve egyértelműen és teljes mértékben ki vannak szolgáltatva a kormánynak, mert a bevételeiknek legalább az egyharmada közpénzből, tehát a reklámbevételeiknek legalább az egyharmada közpénzből érkezik, és hát sajnos itt nagyon komoly elérésű és nagyon komoly kritikus hangot elérő vagy megütő médiumok is szerepelnek az ATV-től ugye az Indexen át a Népszaváig,
És ez egy igazán drámai helyzet a nyilvánosságban, amikor ezek a kiszolgáltatott médiumok egyik napról a másikra, hogyha a politika úgy akarja, akkor átállíthatók, lekapcsolhatók, megszüntethetők. Ez tehát a hardware, és akkor röviden ugye a szoftver. A Fidesz, a kormány diktálja azt, hogy miről beszéljünk, azt, hogy milyen szavakat használjunk. Nem hagyják, hogy bárki egyetlen napra is hatékonyan átvegye a téma választást, és amint egy olyan téma kerül napirendre, ami a kormányzat számára kevésbé szimpatikus, akkor nem kímélnek senkit, legyenek azok hajléktalanok, legyenek azok cigány emberek, legyenek azok a melegek, csak azért, hogy visszaszerezzék a nyilvánosságban a vezérfonalat, az irányítást, bárkibe képesek beletaposni egyénbe vagy csoportba, és bárkit képesek kiszorítani ebből a nyilvánosságból. Ebben a közegben azt mondani, hogy majd a választópolgárok egy megfontolt mérlegelés alapján a rendelkezésre álló információkból összerakhatják, ha van ehhez kedvük, azt, hogy kire érdemes és kire nem érdemes szavazni, ez nyilvánvalóan nem igaz, úgyhogy réges-régen túl vagyunk azon, hogy a nyilvánosság az képes legyen egy tisztességes, demokratikus választást megalapozni. Köszönöm szépen. Hú, hát eddig akkor két nem a válasz a címben szereplő kérdésre, és mondom gyorsan, hogy nagyon örülök annak is, hogy a Klubrádióról már beszéltem, hogy a Mérték média elemző műhely és Gábor a vezetője ennek a nagyszerű műhelynek is része a mai eseménynek. A Föld alatti SZLEM Akadémiához hasonlóan itt a sajtószabadság és a szólásszabadság különböző utakon közelítő, működő, de rokon szervezeteiről van szó, és annak is nagyon örülök, hogy Simon Éva révén pedig a Civil Liberties Union for Europe is benne van a berlini székhelyű nagyon szuper szervezet a mai eseményben, és akkor most kérem Évát, hogy ő is mondjon egy szlemnyi időben első hozzászólást, és Éva akkor... Közben szólok, Péter, én látszom vagyok, megjöttem. Igen, köszönöm, jó, szuper. Jó, oké, köszönöm szépen, köszönöm. Hogy megjöttél, és nagyon jó, ha most mind a ketten beszéltek 3 percet, akkor Júli még tud majd reagálni, mielőtt elszalad, és akkor viszont most már köszöntöm Haraszti Miklóst is, ő is nagyon-nagyon örülök, hogy itt van, és ő ebben a kérdésben azért is nagyon illetékes, mert ő választások szabadságának, felségének a megfigyelését is vezette, ebben is van tapasztalata, meg persze az EBSZ médiaszabadság biztosaként is, amiben nagyon sok országra volt rátekintése, és amúgy pedig közösen vagyunk a 90-es évek elejének média háborújának a veterányai. Úgyhogy Éva, akkor először te, aztán pedig Miklós. Köszönöm szépen a meghívást, és üdvözlök mindenkit. Hát nagyon sok újat nem fogok hozzátenni ahhoz, amit Júli és Gábor előttem elmondott, tehát hogy nekem is az a válaszom erre a kérdésre, hogy nem. És amit itt azt gondolom, hogy vizsgálnunk kell, az, hogy az információhoz való jutás az megfelelően biztosított-e, mondjuk a Magyarországon, mondjuk a magyar választópolgárok számára. És én is pont ezt a két fő okot írtam fel magamnak, hogy miért gondoljuk azt, vagy hogy miért gondolhatjuk azt, hogy nem elégséges a jelenlegi magyarországi sajtóhelyzet ahhoz, hogy az emberek informált döntést hozhassanak egy választások során. Az pedig ugye a tulajdonosi szerkezet, amit Gábor olyan részletesen el is mondott, tehát hogy egyszerűen az van, hogy nagyon kevés olyan független hírforrás van ma Magyarországon, ami eléri az embereket. Ez főleg a vidéki Magyarországon még tragikusabb ez a helyzet, azok körében még tragikusabb a helyzet, akik ugye nem viszonylag kevesebb írott internetes tartalmat fogyasztanak, tehát hogy van egy szűk réteg, aki nagyon sok energiát fektet bele, és valóban
hozzáfér olyan információkhoz, amiket akár mondjuk egy oknyomozó műhely, mondjuk a Direkt 36 vagy az átlátszósok felgöngyölítenek, elolvassa és rászánja az időt, hogy ezzel hosszabb időt töltsön, de azok az emberek, akik mondjuk rádióból próbálnak tájékozódni a világ dolgairól, azoknak nagyon nehéz dolguk van Magyarországon. És a másik ugyanilyen ok, ami ugyancsak említve volt, az pedig az, hogy hogy a magyar nyelvű sajtó az milyen állapotban van, illetve nem is a sajtó, hanem a közbeszéd. És ugyan Gábor kiemelte azt, hogy nagyon jó újságírók vannak, de azt gondolom, hogy maga a közbeszéd viszont borzasztó állapotban van. Tehát, hogy egyszerűen a vitakultúra az megszűnt Magyarországon. Tehát, hogy nem lehet hozzájutni, tehát, hogy két oldal van, és egymás között ugye mi is nagyszerűen elbeszélgetünk, de ez a probléma, hogy nincs átjárás azok között, az emberek között, akik mást gondolnak például erről a helyzetről. És ez, azt hiszem, hogy ez egy nagyobb probléma. Tehát, hogy a vitakultúrán kívül például egy híradós, vagy egy híranyag szerkesztésénél is azért azt kell mondjuk, amíg Németországban az ember bekapcsol egy klasszikus zenei rádiót, akkor ott elképzelhető az, hogy a vezető hír az, hogy az Európai Parlament aznap szavaz egy irányelvről. Magyarországon ez sem ma, de 10 évvel, meg 20 évvel ezelőtt sem volt elképzelhető. Tehát, hogy például egy külpolitikai hírfogyasztás az mindig is sokkal limitáltabb volt. Egyáltalán az idegen nyelv ismeretének a korlátozottsága miatt sokkal kevesebb információ ér az emberekhez arról, hogy mi történik körülöttünk a nagyvilágban. Azt hiszem, hogy itt be is fejezem, mert letelt az időm. Egyetlen egy reflexiót engedjetek meg arra, amit Juli mondott, hogy legyen egy kis vita is. Az pedig az, amikor azt mondta, hogy hát tulajdonképpen az, hogy a Fidesz vagy a jelenlegi kormány a saját szabályait betartja, innentől kezdve ugye nem feltétlenül mondhatjuk azt, hogy vagy ha jól értettem, akkor ami ilyesmit mondtál, hogy végül is a jogszabályok betartásra kerülnek. És azt gondolom, hogy itt ugye pont az a problémánk, hogy ugye a jogszabályok betartása önmagában soha nem elégséges, mert mindig az a kérdés, hogy milyen az a jogszabály, és miután olyan jogszabályok betartatására kerül sor nagyon sok esetben, ami nem felel meg a demokratikus normáknak, gondolhatunk csak a mai tüntetésre, ami egy elképesztő elnyomás része lesz valamikor, ha hatályba lép az a jogszabály. Ezért igazából a jogszabályok felülvizsgálatának is egy ponton mindenképpen meg kell történnie. Köszönöm szépen, Iva. Hú, hát itt akkor a Miklósra vár az, hogy az esetleges igen válasz mellett is legyen valaki, de nem baj, ha nem lesz. Miki, azt szeretném kérni, hogyha lehet, akkor esetleg még inkább egy picit röviden, és a második, rövidebben, és a második körben beszélj hosszabban, de még ha 3 percet mondasz, akkor a Juli még tud egy másik 3 percben beszélni, mielőtt el kell indulnia. Akkor kérem Haraszti Miklóst, hogy ő mit mond a indító kérdésre, hogy elég szabad-e a sajtó ahhoz, hogy a választások jövőre szabadnak legyenek nevezhetőek? Igen, remélem hallani most engem. Igen, köszönjük. Az Aldi előtt beszélek egy parkolóból. A következő a helyzet, ha a szabad az egy túl rövid szó, ha hosszabban mondjuk, például, amit Simon Éva említett, hogy deliberatív demokráciánk van-e, vagyis vitaképes, egészen bizonyos, hogy nem lesz vita, egészen bizonyos, hogyha egyetlen miniszterelnök jelöltet választ az ellenzék, nem fog kapni vitát a regnáló miniszterelnöktől, tehát a választások protokolljának egy alapvető eseménye már is bizonyos, hogy hiányozni fog. Pontosan ugyanígy elmondható a szabad témakörben, az egy egészen különleges fajta médiavilág van ma nálunk, sehol én ilyet még nem láttam, ha csak nem keletre tőlünk. Nevezetesen itt a Gábor szavába kapnék bele, hogy a fele médium. De ez a fele egy abszolút szabályos mértani fele. Tehát műfajok szerint a legacy, klasszikus média, rádió, tévé és a print média teljes egésze a kormányhoz tartozik, egyetlen egy német tulajdonú országos tévé kivételével, és egyetlen egy országos napilap kivételével,
egyébként a print sajtó, a napi lap sajtó egésze, ami ugye a, médi, a választásnak a fő médiuma, nem a heti lapok. A rádióban abszolút semmi, kivéve ezt az internet alapú klubrádiót most, és kizárólagosan online a szabad médium. Ott lesz vita, de csak egymás között, ahogy Éva mondta. Na most teljesen fele a dolog abban a tekintetben is, hogy van-e információs szabadság, teljesen fele abban a tekintetben, hogy sajtószabad, hogy szólásszabadság van-e. Az állami médiumban semmi. A kommunista idők utolsó 10 évében több szólásszabadság volt, mint az állami médiumban van. Szólásszabadság kizárólag az online médiumban, a független médiumban van. És hát ugyanezt még elmondhatnánk több dimenzióban is, például pluralizmus tekintetében, totális pluralizmus hiány az állami médiumban, a felében, és kizárólag az online független médiumban van sokszínűség, véleményszabadság tekintetében, sok központuság tekintetében tulajdonilag. És ugyanaz a helyzet, két gigantikus konglomerátumban van szervezve az állami médium, a Kesmába és a közmédiába, és kizárólag az online független média bír tulajdonosi sokszínűséggel. Ezzel most be is fejezem, tehát a válaszom a Gáborét erősíti, fele szabadság van, lehet, hogy ez elég ahhoz, hogy egy egyesült ellenzék a matematika erejénél fogva érvényesüljön, de hogy szabadságnak a fele, tessék, az körülbelül olyan lehet, mint a terhesség, hogy nincs fele terhesség. Tehát tessék ezen elgondolkodni, mert ez egy rébusz, erre nem lehet válaszolni. Köszönöm. Nagyon köszönjük, Miklós, ez igazán szuper volt ez is, és Éva, amit te mondtál, meg mindenki, ez egy nagyon-nagyon inspiráló első indító köre a beszélgetésnek, és akkor most kérdezem Váradi Júliát, hogy akkor, és megint most akkor, akár 3-4 percben, amennyi időd van még, Júli, akkor kérlek, mondd el, hogy te, hogy mit fűznél még hozzá a többiekhez. Köszönöm, Péter, gyorsan mondom, mert tényleg el kell rohannom. Mindenek előtt mondom Évának, hogy teljesen igazad van, nehogy félreértsd, egyáltalán nem gondolom, hogy azok a törvények, amelyekről beszéltem, azok rendben vannak, borzasztó törvények. Hozott ez a hatalom. Arról beszélek, hogy a szillogizmust követjük, és a jogtörténetét, akkor gondolom, hogy ez úgy működik, hogyha hoznak törvényeket, és azokat betartják, akkor ők azt mondhatják magukról, hogy ők törvényesen jártak el. Hogy a törvények milyenek, az egy egészen másik történet. Úgyhogy ebben attól félek, hogy megint nem fogunk tudni vitatkozni. Miklóst kérdezem, és kibújik belőlem az újságíró, vagy a riporter, vagy kérdezem mindannyiatokat, nem csak a Haraszti Miklós, persze, csak ő jár sokat a keleti országokban, és sokat tapasztalata, hogy vajon egy ilyen helyzetben, amelyet itt együtt fölvázoltunk, és ami tényleg szélsőséges, még annál is szélsőségesebb. Ilyen helyzetben láttál-e Miklós országot, médiahelyzetben, és ilyen helyzetben volt-e már olyan eset, hogy mégis sikerült egy választáson az általad is, hogy mondjam, támogatandó választásira jogosultnak győzniük? Igen, egy szóval említettem már a választ, tőlünk keletre, ott az arányok még rosszabbak, nem fele, hanem mondjuk tizede a egzisztálni hagyott független médium, és fura módon ottan online-on kívül néha engednek egy-egy printlapot is, de hát teljesen el van nyomva. De nem ezt kérdezem, a második kérdésedre a válasz nem. Ezekben az országokban kizárólag színes forradalom tudott győzedelmeskedni. A szabályos választáshoz nem volt elég ez a típusú fele, vagy még kevesebb szabadság. És még egy kérésem volna hozzátok, ez Péter majd biztosan megteszi nekem,
hogy amikor lezajlott ez a mai beszélgetés, amin én sajnos már nem fogok tudni a továbbiakban részt venni, akkor tedd meg, Péter, hogy összegzed mindazt, ami kiderült arról, hogyha nem szabad a sajtó, hogyha nincsen lehetőség arra, hogy a nagy közvélemény tájékozódjon arról, amiről tájékozódnia kellene, akkor mi a teendőjük az újságíróknak, azon kívül, amit most is tesznek, erről már Gábor beszélt persze, de valószínűleg most élesebb helyzetek támadnak, és elképzelhető, hogy vannak trükkök. Ha véletlenül ilyen trükkökre rábukkantok itt a mai este folyamán, akkor tegyétek meg, hogy ezt velem közlitek. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy meghallgattatok, és hogy én itt lehettem, azt Péternek. Jó. Köszönöm, köszönjük szépen, Juli, és majd tájékoztatlak, és további szép estét. Köszönjük, hogy itt voltál, és még annyit mondok, hogy Dobszerda és Café Péntek a Klubrádió nagyszerű műsorai közül hallgassátok, kettő. Hallgassátok mindenképpen. Sziasztok, minden jót! Szia, Juli, szép estét! Na, és akkor köszönöm szépen az első sor. Nektek gyorsan egy technikai dolog, hogy Miklós, hogy a telefonban, ahogy beszélsz, nagyon jól hallatszik, csak néha az arcodnak egy része látszik. Tehát, hogy valahogy most látszik a teljes arcod, így szuper. Igen, láttam a napfény miatt, igen, bocsánat. Persze, nem, de teljesen jó volt, még akár illusztrálta is a fele-fele álláspontot. Teljesen jól, hogy körülbelül ebben a beszédhelyzetben vagyunk, hogy így a fel... De, na, és akkor most jön akkor az a kör, még a szlemek előtt, akkor kérlek titeket, és akkor az előző sorrendet követve, tehát először Gábor, aztán Éva, és aztán Miklós, hogy mondjátok el akkor ti is a második körös észrevételéteket. Előtte talán annyit így a vita érdekében is mondok, hogy egyrészt a Föld alatti Szlem Akadémia azon, amellett, hogy összehoz szlemmereket, máskor hagyományos költőket, egyéb irodalmárokat, politikusokat, kutatókat, civil szervezeteknek a szakértőit. Emellett összmagyar is, és itt most egy nagyszerű György Ádám szemében egy nagyszerű felvidéki szlemmer, és majd becsatlakozik Vas Csaba, egy nagyszerű erdélyi szlemmer is lesz, és még azt akarom mondani, hogy egy nagyon fontos része a Föld alatti Szlem Akadémia filozófiájának az, amit Kálai Béni gondolatbátorságnak nevezett, ami pedig az, ő amikor, és most csak nagyon röviden mondom gyorsan, hogy ő amikor John Stuart Millnek a szabadságról szóló eszéjét lefordította, írt hozzá hosszú előszót 1867-ben, és azt nevezte gondolatbátorságnak, amikor valaki nem csak a mások gondolatainak az igazságában kétkedik bátorkodni, hanem a saját gondolatai igazságában is. És akkor ez ahhoz is kapcsolódva, amit Éva mondott, hogy tényleg nem nagyon lehet beszélgetés, meg mint mondtatok, nem nagyon lehet beszélgetést létrehozni. Ugye most én bármennyit küzdöttem, nem tudtam meghívni kormányközeli résztvevőt. Próbáljuk ezt most gondolatbátorsággal olyan módon pótolni, hogy igyekezzünk magunk megkérdelőzni a saját gondolatunk igazságát, és akkor ehhez, és itt gyorsan el is hallgatok, hogy ti tudjatok beszélni, csak ehhez bedobom például azt a kérdést, amiről Gáborral pár szót telefonon beszéltünk egyik nap erre a beszélgetésre készülve, hogy mit gondoltok, hogy ott van például az Inforádió, ami azért elég sok információt tartalmaz, és a Klubrádióhoz hasonlóan van benne az Európai Unióval foglalkozó műsor is, tehát hogy esetleg nincs-e egy picivel több információ tartalom akár itt-ott-amott azokban a részeiben is a hazai sajtónak, most a hagyományos kifejezést használva, amit egyébként indokolt lehet a kormány által kontrollált részbe is, vagy elsősorban, vagy alapvetően oda sorolni. De ez csak egy járulékos kérdés, éppként persze mindent mondjatok, kérem, ami eszetekbe jutott így az első kör után. Gábor. Pontos, Péter, amit kérdezel, de hadd kezdjem azzal, ami a fele-fele kapcsán motoszkált a fejembe, hogy ezt Miklós előadta, hogy lehet, hogy rossz perspektívából nézzük, annyi, hogy ez két ország. Tehát ez nem fele-fele, hanem ez két egész. És nagyon nehéz az átjárás a két ország között, és a két ország az nem 2010-ben alakult ki,
Közben volt egy erőszakos határbontás, de nem vezetett eredményre a 90-es években. Ez nagyon rosszul hangzik, tudom, de mintha a magyar történelem egészén végigvonulna ez a kettősség, és azt gondolom, hogy ebben a két országban ráadásul miénk a sokkal kisebb is, és tulajdonképpen mi itt jól el vagyunk magunkban, most ez egy jó társaság, és még számos ilyen jó társaságot tudnánk magunk köré képzelni, de nagyon nehezen hallják meg abban a másik országban azt, amit mi mondunk, és ők is jól el vannak magukban, és ezért nagyon nehéz egyébként kimozdulni ebből, mert a saját komfortzónáját azt mindenki alapvetően otthonosnak érzi. De arra a kérdésre, amit feltettél, hogy inforádió, ugye itt az inforádió is abban a bizonyos szürke zónába tartozik a mi elemzésünkben, ahol nem lehet azt állítani egyáltalán, hogy kizárólag a kormányzat számára kedves üzenetek hangoznának el. Na de hogyha valaki inforádiót hallgat, minden műsort valamelyik minisztérium támogatja, a reklám időből is jelentős részt foglalnak el az állami hirdetések, és akkor itt megkérdőjeleződik az, hogy vajon, hogyha az állam úgy dönt, hogy ezt nem kívánja, vagy a Fidesz úgy dönt, hogy ezt nem kívánja tovább finanszírozni, akkor meddig életképes egy ilyen konstrukció. Tehát itt ez egy nagyon veszélyes helyzet, de még ahhoz a kérdéshez, hogy vajon csak ez az üzenet jön-e át. Tehát én attól mindig tulajdonképpen rosszul vagyok, hogy azt hallom, hogy mert a vidéki emberek azok csak az M1-et nézhetik. Ez nyilvánvalóan nem igaz. Nincs olyan része az országnak, ahol legalább az RTL klub ne lenne ott minden háztartásban, és aki RTL híradót néz, az bizony kap egy másik perspektívát. Tehát nem ennyire szűk a hozzáférés, és akkor ehhez nem is kell azt vizsgálni, hogy vajon az M1-ben megjelennek-e a kormányzatével ellentétes álláspontok, ott azért nem jelennek meg. Önmagában a propaganda az kevés lenne. Az elmúlt 11 évnek szerintem egy sokkal súlyosabb következménye, az messze a médián túlmutat, az egy nagyon komoly függőségi láncolatnak a kialakítása. Azért hat jobban a propaganda a kisebb településeken, vidéken, a falvakban, mert ott ez a függőség, ez nagyon érezhető a hétköznapokban, a közmunkán keresztül, a helyi vállalkozáson keresztül, a helyi kocsmároson keresztül, aki a mészáros beszállító helyi vállalkozónak a alárendeltje. Úgyhogy nagyon, nagyon nehéz ebben a függőségi láncolatban kritikusan gondolkodni. Én azt gondolom, hogy az emberek sem vidéken, sem máshol nem hülyék, és önmagában, ha csak a propaganda lenne az eszköze a kormányzatnak, akkor ez még mindig egy sokkal jobb ország lenne, és van is ennél kiterjedtebb ez az eszközrendszer. Köszönjük szépen, Gábor! Ezek is nagyon elgondolkodható észrevételek. Az inforádióhoz csak egy mondat, mielőtt továbbadom a szót, hogy ahogy erre a beszélgetésre készülve és hallgattam az utóbbi hetekben elég sokat az Inforádiót, akkor arra viszont felfigyeltem, hogy ugyan elhangzott az az adat rendszeresen a hírekben, hogy hányan haltak meg Magyarországon a COVID-járványban, de az nem hangzott el, nem hiszem, hogy elkerült-e a figyelmet, nem egyszer sem hangzott el, hogy nemzetközi összehasonlításban ez milyen rossz adat. És ez mondjuk nagyon nagy baj, és ezt nem csak azért mondom, mert hogy a saját anyukám életben maradási esélyét is csökkentette az, hogy még a járvány tombolása közben is olyan célokra költött a kormány nagyon sok pénzt, ami helyett nyilvánvalóan arra kellett volna, hogy több orvos és ápoló legyen a kórházakban. De akkor továbbadom a szót Évának. Köszönöm. Próbálok pár dologra reagálni így egybe. Tehát azt gondolom, hogy az Inforádión kívül van még egy, tehát hogy a szürke zóna, amit Gábor említett, meg Péter, te is, tehát még van ugye a határon túli magyar nyelvű sajtó, ami különben elég hasznos, és nagyon sokszor olyan fajta információhoz, és olyan fajta vitákhoz lehet hozzáférni, hogy... Tehát egy sokkal működőképesebb, tehát mondjuk a román közszolgálati műsor szerkezete, és a teljes sajtóban annak a kultúrája, hogy viták vannak, az sokkal inkább tetten érhető, és ezért a magyar nyelvű sajtó is, vagy akár a szlovákiai magyar nyelvű sajtó is szerintem nagyon,
nagyon jelentősen tud legalábbis információt közvetíteni. A másik, amire reagálni szerettem volna, ez a jól el vagyunk egymásba a két országban, ez egy nagyon érdekes felvetés, és én még soha nem gondolkodtam erről így, tehát most ez tényleg egy ilyen első körös reakció, de én azt gondolom, hogy nem vagyunk jól el. Tehát, hogy ez egy nagyon, nagyon jó kép erről, és még az is teljesen... tehát olyan igazolhatónak hangzik, hogy ez egy sokkal, tehát mondjuk egy 150 éves történet alaphangom, de az, hogy nem vagyunk el jól, abba majdnem biztos vagyok. Tehát, szerintem mi se érezzük jól magunkat itt, hogy egymással vitatkozunk, és különben vannak vitáink. Tehát, hogy elképzelhető az, hogy mondjuk a gyűlöletbeszéd szabályozásáról mondjuk másképp gondolkodunk, ahogy például a Gáborral több beszélgetésünk is volt, vagy a közszolgálati média szerepéről, de ugye már eltörpülnek ezek a nézeteltérések, de hogy őszinte legyek, szerintem nem vagyunk el jól, és szerintem pont az, hogy ez egy ilyen elég mérgező környezetet teremt, és nem csak Magyarországon, tehát különben ez sok helyen megjelenik, és pont a holnapi beszélgetés témájához előrevetítve, tehát az, hogy az Európai Uniónak milyen szerepe lehet egy valamilyen fajta egységes médiarendszer kialakításában, vagy egy átláthatóbb médiarendszer kialakításában, mert azért Magyarországon ez is nem probléma, nem is átlátható, tehát hogy nem is tudjuk nagyon sokszor például a tulajdonosi szerkezetet vagy a befolyást. Az pont azért van, mert egyre több és több ország ugyanezt a mintázatot követve építi fel ilyen félautoriter rendszerként a két ország modelljét és a média rendszer elfoglalását is. És hogy ez viszont egy aggasztó trend, vagy legalábbis egy olyan dolog, amivel azt gondolom, hogy valamit kellene kezdeni. És akkor még egy utolsó gondolat arra, hogy ez hogyan függ össze ugye a választásokkal. Tehát, hogy valóban van RTL Klub a vidéki háztartásokban is, mondjuk amikor valaki arra van kényszerítve, hogy mondjuk a Petőfi rádiót hallgassa egész nap a munkahelyén, mondjuk egy bevásárlóközpontban, azért az kemény lehet egész nap hallgatni a kormánypropagandát. Szóval abban nem vagyok biztos, hogy az, hogy mondjuk valakit elér az RTL Klub, az önmagában azt eredményezi, hogy valaki kifejezi-e a politikai álláspontját. Tehát, hogyha nem inspirál a közeg arra, hogy te egy választáson részt vegyél, akkor önmagában az a döntés, hogy te mész vagy nem mész választani, vagy egy apátiába döntött ország, ahol nagyon kevés a választási hajlandóság, az megint megkérdőjelezi azt, hogy mennyire szabad az a választás, hogy mennyire fejezi ki a választás azt, hogy az emberek hogyan élik a mindennapjaikat egy adott országban. Köszönöm szépen. Igen, ez is írtó fontos valóban, hogy az információhoz jutás, ami ugye az egyik alapkérdés itt, hogy egyáltalán a választásokon való érdemi részvételhez hozzájutnak-e a szükséges információhoz a szavazók, és hogy viszont hát az csak az első lépés, és valóban, amire aztán a Miklós is reagált, hogy a deliberatív, a tanácskozó, vitatkozó demokrácia működéséhez az is kell, hogy az információk megvitatásának, átgondolásának is legyen tere, méghozzá részvételre is inspiráló módon. És akkor kérdezem ennek a körnek a végén a szlemek előtt, akkor Miklóst, hogy szerinted akkor mindezekkel kapcsolatban még mit lehet elmondani, és hozzáteszem azért azt, hogy mindig a ellenzéki körökben az egy hatalmas, szarkasztikus mosolyal van fogadva, amikor kormány oldalról elhangzik, hogy még mindig liberális túlsúly van a médiában. Amikor majd lesznek offline estek, akkor úgy lesz a Föld alatti Szlem Akadémia, hogy mondjuk itt lesz egy sajtó, lesz a CEU Auditorepában egy sajtószabadságbeszélgetés, mint most, szlemekkel dúsítva, és másnap lesz a sajtószabadságról szóló tematikus szlempoetri verseny a Három Hollóban, és ezt azért említem nagyon gyorsan, mert még egy-két évvel ezelőtt a Három Hollóban egy fiatal pultos lány, amikor beszélgettünk, ezek a dolgok valahogy szóba jöttek, mosolygós, telepozitív energiával, és azt mondta, hogy
a liberális, hogy azért liberális túlsúly van a sajtóban. Tehát, hogy most akkor lehet, hogy ő neki átmosta az agyát a kormánypropaganda, de ő így látja. Ezt csak úgy közbeszúrtam kicsit akkor így a gondolatbátorság egyében és a saját igazságunk megkérdőjelezése egyében. Miklós? Hát igen, pedig az a hölgy nem is falun élt, igaz? Tessék? Pedig hogy nem is falun, nem is falun él az a hölgy, igaz? Pontosan, pontosan. Na most ebből én itt vitatkoznék Gáborral. Hiába van elméletileg drótja, és ezért internetje a falusi gazdáknak is, és háztartásoknak. Itt a mennyiség a döntő. Én most szigorúan a választási esélyekről beszélek. Abból a szempontból döbbenetes dömpingje van, már csak amiatt is a kormányzati beállítású híreknek és álhíreknek, hogy ismétlő jellegűek, géppuska jellegűek szembe a magányos lövések az éjszakában típusú ellenzéki dolgokat. Tehát ottan térdmagasságban leállított golyószórók működnek körbe-körbe a horizonton, körbe-körbe, és említem például kizárólag a rádiókat. Ez, amit te itt említesz, Magyarországon a zenerádiók mind az MTVA-nak a 3 perces csomagját fogyasztják, amelyek válogatott kormányzati beállítású hírek, tehát aki shoppingol és ott rádiót hallgat, a háziasszony, aki otthon hallgat rádiót, vagy az, aki autóvezetés közben rádiót hallgat, ezek tipikusan mind zenerádiók, naponta 1000-szer kapja meg ugyanazt a rágalmat. És hiába tudja bekapcsolni este az RTL Klub híradóját a falusi gazda, ha minden más, amit hallgat, ugyanis az internetet is csak este tudja bekapcsolni, minden más, amit esetleg közben hallgat, ugyanazt a dolgot ismétli. Tehát ezért azt gondolom, hogy fizikailag is áll a fele-fele ország, bizony a vidék nem egyszerűen a polgármestertől való szegénységi függés miatt, hanem emiatt az ismétlő puska jelleg miatt is valójában jóval esélyesebb a kormányzatnak, mint hogy vita nem lesz. Vita nincs. Magyarországon megszűnt a vita. És ennek következtében azt gondolom, hogy akár módosítani is képes vagyok az előző ítéletemet, ez nem fele-fele esély. Egyetlen egy esély van ezen a választáson informatikai szempontból, hogy 12 éve van ez a kormány, és unalmas, és hogy ha érdekes tud lenni az ellenzék, egy személyiség ki tud emelkedni az élén, és esetleg bejön egy győri típusú botrány, akkor némi esélye van az ellenzéknek. Tehát most akkor most reagálnék, mert nem lesz rá módom a felszólításra, hogy milyen, amit a Juli kérdezett, milyen trükköt tudnék javasolni. Hát azt tudnám javasolni, hogy a független médiumok ugyanúgy fogjanak össze, ahogy a pártoktól ők megkövetelik. Valójában itten nevetséges dolog, hogy olyan típusú paywall is elválasztja őket a lehetséges közönségtől, még a legfontosabb közéleti viták folytatásában is, mint például a Vörös Imre gondolat, amelyet paywallt kell megfizetnem, hogy valahol egy távoli médiumban egy választ találjak a Vörös Imre gondolatra, pro vagy kontra. Tehát a legfontosabb kérdésekben is az történik, hogy tovább fragmentálódik a dolog. Ezt össze kéne fogni, el kéne dönteni, mik a legfontosabb kérdések, azokban valami közös vitát kéne esetleg, valami közös pay volt, vagy valamit csinálni, és nem fölmentés az, hogy megszervezték nagyszerűen a médiumok, hogy politikailag és gazdaságilag önállóak legyenek ezekkel a pay-volokkal. Ez nagyon fontos eredmény, de közben a nyilvánosság tovább fragmentálódott. Ez például egy negatívum. Nagyon köszönöm. Hú, hát írtó jó dolgokat mondtok, és ez is, amit most a végén mondtál, Miklós, hogy a valóban, hogy, ja, és csak gyorsan említem, hogy tehát a paywall, a fizető fal, és ezen én is gondolkodtam egyébként, hogy
Nyilván érthető, meg hogyha egy online újság, most így nevezve megint a hagyományos kifejezéssel arra jut, hogy bevezet egy olyan rendszert, hogy csak az fér hozzá a tartalma, az, aki fizet, de mondjuk én ezt őszintén szóval inkább nem tenném, és másrészt pedig szerintem ebben az információs helyzetben, és ezt akkor a Nikivel egyetértve is mondom, ez szerintem különösen problematikus, mert itt inkább azt kéne elősegíteni, hogy mindenki hozzáférjen az információkhoz, és ezért nekem úgy tűnik, hogy ebből a szempontból egy sokkal jobb rendszer az, ami egy szempoetri eseményen, mint a magyar sajtónak, és ahogy Éva is utalt rá, beszélhetünk összmagyar sajtóról is. De Péter mielőtt elmondozunk, legalább a legfontosabb információk tekintetében. Például, hogy a vitákat mindnyájan együtt közvetítik, streamelik, hogy a legfontosabb közéleti vitákat kiválasztják, és azokra nem paywall mögött engednek reagálni fontos véleménymondókat. Most például nagyon fontos dolgot mondott a Magyar Narancs, 7 lakattal elzárt számában a Hegedűs Dániel. Nagyon fontos dolgot mondott, ki tud róla, senki, mert el van zárva. Tehát, jó, értem. Bocsánat, még majd a 3 szlem fog elhangzani, és utána megint majd hozzátok jönnek a kérdések. Péter, én itten befejezném, és kikapcsolódnék majd, vagy engedlek titeket belőlem kikapcsolódni, mert tovább kell mennem. Úgyhogy, ha megengeded... És később nem tudsz esetleg visszakapcsolódni, hogyha közben hazaérsz a parkolóból? Mert nem olyan is lehet. Igen, de az egy olyan 5-6 kilométeres út, és igaz, hogy ezzel az ott látható elektromos biciklivel vagyok, de azért... Na, de akkor legyen így, szerintem jó lenne, ha visszajönnél, mert tényleg szupereket mondasz. Jó, amikor hazaérek, rögtön bekapcsol, hát ha még vagytok, jó? Na, biztos leszünk még, akkor várunk köszönöm vissza. Köszönöm mindent, és mindenkit üdvözlök. Köszönöm, köszönjük. Na, szóval, hogy én csak azt akartam mondani a Miklóshoz kapcsolódva, hogy tehát egy slam poetry eseményen, ami az összmagyar sajtónak egy fontos intézménye szerintem a slam módján, ott is szerintem jobb az, hogyha kalapozással van szedve támogatás a költségekre, és ilyen módon is nekem, és ezt nem így mondjuk a HVG ellen mondom, vagy más olyan felületek ellen, ahol fizetőfalak vannak, de hogy számomra jobbnak tűnik a mércének a modellje. Bocsás, hogy példaként... még egy utolsó pillanatra visszakapcsolódom. A Válasz Na. Online, a Klubrádió, az Élet és Irodalom modellje jó. Ebben a speciális elnyomott információs helyzetben. A HVG, a Magyar Narancs és a többiek szerintem rossz irányba tartanak. A mi információs helyzetünk szempontjából nagyon megfelel a világstandardnak, így néz ki egy paywall, meg kell szoknia a közönségnek, hogy fizet, de most ebben a választási helyzetben el kéne közösen gondolkodniuk a független médiumoknak. Most tényleg befejeztem, bocsánat. Igen, de tényleg várunk vissza. Elektromos bicikli az odaér. Köszönjük, szia. Ciao. Na, akkor most jönnek a szlemek, és biztos Éva meg Gábor vannak gondolataitok, de kérlek titeket, hogy akkor azokat ne felejtsétek, és akkor megbeszéltük a többiekkel, hogy György Ádám kezdi, aki a fantasztikus felvidéki magyar szlemnek az egyik legnagyszerűbb képviselője, és ő fogja kezdeni, és utána következik Sárközi Rihárd, aki a jelenlegi országos bajnoka a magyarországi szlemnek, vagy a magyar szlemnek. Ádám előzőleg az egyik bajnokságon, a magyarországos bajnokságon, amin mindig a határon túli magyar szlemmelek is részt vesznek, ő a trafóban közönségdíjas lett,
és Vas Csaba, aki remélhetőleg becsatlakozik majd Erdélyből, ő pedig az egyik erdélyi szlem bajnokságot nyerte meg. Szóval így áll össze az összmagyar szlem. A Föld alatti Szlem Akadémia esténként látható napi szlem videóinak egyébként a szerkesztői között vajdasági szlemmerek is vannak, csak ők most nem tudnak szlemmel részt venni, de erre is mindenkinek felhívom a figyelmét, hogy a Föld alatti Szlem Akadémia Underground Slam Academy Facebook oldalon minden délután vagy este lehet egy napi szlem videót pár perc alatt megnézni az aznapi szerkesztők rövid felvezetésével. Na most akkor következik a három szlem, vagy ha Csaba közben ideér, akkor négy, ha nem ér ide, akkor később, amikor ideér, remélhetőleg akkor fogjuk, mármint a Zumba ideér, akkor fogjuk az övét hallani. Ádám, akkor halljuk először a tiéde. Köszönöm szépen, Péter, és a szép szavakat is, és nagyon örülök neki, hogy itt lehetek köztetek. Gyermekkorunktól kezdve körbevesznek minket a hazugságok. Ne grimaszolj, mert úgy maradsz. Adok rá puszit, és elmúlik. Ha rossz leszel, elvisznek a kukások. Ha nem eszed meg a répát, nem fogsz tudni fütyülni. A Jézuska hozza az ajándékokat. A gólya meg a kisgyereket. Megtanultunk élni a hazugságokkal. Majd mikor fokozatosan megtudtuk az igazságot, megtanultunk mindenben kételkedni, hogy aztán magunk is megtanuljunk hazudni. Tanárnő, én készültem. Nem miattad, miattam. Már elindultam. Nem láttam, hogy írtál. Bocs, de nincs nálam semmi apró. És komolyan azt hittük, hogy meg tudjuk magunkat óvni az ennél is nagyobbaktól. Mert mint a szlem, ez is terjed szájról szájra, aki meg elhiszi, az ne járjon utána. Az elmúlt egy évben eljutottam arra a szintre, hogy egy álhíreket leleplező oldal lett a kedvenc hírportálom. De még ez sem véd meg az emberek által kreált legnagyobb fasságoktól, és néha már nem tudom eldönteni, hogy mi a kártékonyabb. A vírus, vagy a hírek alatti komment szekció. Mert én a konteukkal is úgy vagyok, mint a segjukkal. Elhiszem, hogy neked is van, de nem vagyok rá kíváncsi. Az internet világában viszont nem tudsz elbújni, aranytálcán tálalják akkor is, ha nem kéred, és azon kapod magad, hogy egy medve hátán lovagló Putyin lett a háttérképed. De mióta eldöntöttem, hogy hülyékkel nem vitatkozok, egyre többen gondolnak bunkónak, a kérdés után a válaszok helyett inkább hallgatok. Abban viszont biztos vagyok, hogy a Föld gömbölyű, az Eiffel-torony Párizsban van, Trump meg egy idióta. Na jó, a Földben mégsem lehetek teljesen biztos. De azt tudom, hogy ha elengedek egy tárgyat, az lefele esik, miközben a fák meg felfelé nőnek. De honnan tudhatom, hogy 3000 kilométerrel arrébb nem én vagyok a rossz fiú, mert az őseim évszázadokkal ezelőtt Szent Háború címszó alatt népeket gyilkoltak. Veszélyes dolog az igazsággal játszani. A hivatalos álláspont szerint az Al-Qaida terror szervezet tervelte ki és hajtotta végre a 2001. szeptember 11-ei New York-i terror támadást. David Icke egykori futballjátékos szerint a támadást alakváltó gyíklények követték el, akik világuralomra és az emberi faj leigázására törnek. Szintén David Icke szerint kapcsolat van a koronavírus és az 5G hálózat között, és az oltással nanocsípeket ültettek emberekbe, hogy azzal irányítsák őket. Az amerikaiak nagyjából 10%-a még jelenleg is kételkedik a holdra szállásban, viszont hisznek a zeneszámokba rejtett ördögi üzenetekben, amik befolyásolják az embereket. Ironikus, nem? Mint az, ha 10-ből 7 médium azt tolja, hogy ők vannak kisebbségben. És ezt 10-ből 7 ember el is hiszi. Hiszen megírta az újság, bemondta a tévé. 2017. augusztus 23. Helyreigazítása milliárdos jelzálogban Mészárosék új kempingén című írás miatt. 2019. november 19. Helyreigazítás a Magyar Helsinki Bizottsága kapcsolatos valótlan tényállítás miatt. 2020. május 23. helyreigazítás a Péter Jobbik mozgalom elnökének Facebook posztjával kapcsolatban írt cikk miatt. A tavalyi évben a legnagyobb magyarországi médiumok összesen 64 esetben veszítettek sajtó helyreigazítási pert. Ebből a legtöbbször Magyarország második legolvasottabb hírportálja, az Origo.hu. Vajon hány olyan cikket olvastál el ma, amiről később kiderül, hogy hazugság? Te mindig alaposan utána jársz a témának?
hogy neked is elég egy megosztás gomba, minden egyben pont gom, az ezt látnod kell pont info, és a kattints ide, vagy egy vietnami kisfiú meg fog enni egy cukipandát.hu bejegyzései alatt. Az ember tudása alakítható, és bármikor beszivároghat egy kéretlen hazugság. A spártaiak ledobták az életképtelennek ítélt gyerekeket a tajgetoszról, a tevékpuppai vizet raktároznak, Edison találta fel a villanykörtét, a kávé dehidratál, a hamburger amerikai találmány. Mind olyan téves információ, melyekről legtöbben azt hisszük, igazság. De az életünk részévé váltak, beépültek a közös tudatba, és félek tőle, hogy a következő 20 évben mivel fog még bővülni a lista. Mert ha a világ tele van hazugsággal, mégis kit kérdezzek a koronavírusról, a vándorlókról, holokausztról, vagy a magyarok bejöveteléről? És mi van akkor, ha már mindenki rosszul emlékezik? Akkor mi a valóság? Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, Ádám. Ez igazán jó szlem volt ehhez a mai beszélgetéshez. Nagyon köszönjük. És akkor most a megbeszélt sorrend szerint Ricsi következik. Sziasztok! Az a címe, hogy tautológiák. Minden ember halandó. Szókratosz ember, a sajtó szabad. Ha nem szabad, az nem ember. A sajtó örök életű, a szabadság halandó. Ha nem lenne halandó, nem lenne szabadság. A szabadság sosem áll hatalomban, de a szabadságnak hatalmában áll számon kérni. A sajtó számon kérhető, ha a hatalomban áll. A szabadság nyilvánosság, nyilván. Hol szólásszabadság van, ott szólásszabadság van. A szabad sajtó tautológia, szabad nélkül a sajtó elveszti közérdekű jellegét. A szabad választás tautológia. Csak akkor választhatok, ha szabad, ha lehet választani. Szándékosan nem használom a van mibőlt. Ha van miből választani, úgy könnyű. A sajtó szabad. A sajtónak minden szabad. Villantott az anyakirálynő. A sajtónak minden szabad, ami igaz. A himnusz költője valószínűleg meleg volt. A sajtónak minden szabad, ami igaz az igaz. Fundamentális homoszexualisták kaptak el kisgyermekes apukákat, akiket Michelangelo képek nézegetésével, Oscar Wilde szonettek felolvasásával, illetve Madonna dalak hallgatásával kényszerítettek az idézem bebuzulásra. A sajtó él és élni fog. A miniszterelnök sört ivott egy teraszon. A sajtó az objektív tájékoztatás eszköze. A Fürge újak címlapján a háttérben húzódó gyurcsányszál. A sajtónak mostanában nem jó a sajtója. Hol szólásszabadság van, ott szólásszabadság van. Legalább egy tucat sajtótermék van, ami kritizálja a kormány, de mennyi, ami dicséri? Ez a nagyobb kérdés. Érted? A nagyobb kérdés. Sajog a sajtó a szabadság nyomása alatt, de teher alatt nő ki, viszi a pálmát. Édes teher a szabadság, csak a pálma néha túl nagy. Hol szólásszabadság van, ott szólásszabadság van. A szó szabad, tollal írt és nem tollba mondott mondatok szántják a papírt. Nem az ekézés a norma, a sorok között olvasni kell, nem szántani. Kéne egy ország, ahol Schumann a showman és nem a Stroman. Ja, ahhoz kultúra kell túráztatni a kult, hogy milyen alakú és hogyan alakul, mert a kult csak okulva hosszú távú túra, anélkül csonka, mint a az ország. Hol szólásszabadság van, ott szólásszabadság van. Még gyorsan elmondom, mielőtt nem lehet. Legyetek homokosok, öltözzetek női vagy férfi ruhába, ne szexeljetek, ha nincs kedvetek. És váltsatok nemet. Legyetek igenek. Köszi. Köszönjük szépen. Ez is nagyon jó volt, és akkor én azt hiszem, hogy aki ha a eseményt követők közül, aki esetleg nem hallott még szemet, akkor Ádámot és Ricsit hallva kedvet kap hozzá.
És akkor most én is mondok, illetve most olvasok egyet. Laptopról nem szoktam szlemet olvasni, úgyhogy remélem menni fog. És ez ahhoz is kapcsolódik, ami a holnapi angol nyelvű folytatásnak a fő kérdése lesz, és nagyon örülök, hogy Éva és Gábor akkor is velünk lesznek. Akkor az lesz a holnapi beszélgetésben a kérdés, most magyarul mondom, hogy az Európai Unióban tudunk-e egy közös európai szinten szövetségi föderális sajtószabadság garanciarendszert teremteni, aminek szerintem, illetve biztos vannak más fontos pontjai, most így nem megyek ezen végig természetesen, tehát az legalábbis az egyik fő kérdése, hogy tudunk-e olyan közös sajtószabadság normát teremteni az Európai Unióban, ami kizárja, hogy bármelyik tagállamban az egész sajtót felügyelő, jelenleg Magyarországon médiatanácsnak hívott testületet, azt a akármikori kormánytöbbség, vagy bármilyen más társadalmi csoport egyszerűen telerakja a saját embereivel, vagy egyszerűen csak a tagok többségét kiválasza ez ilyen, egy ilyen testületbe, és ezt azért említem, mert a szövegem ehhez kapcsolódik, és mint hallani fogjátok ahhoz is, hogy miért vagyunk mindannyian rettenetesen szívünk mélyéből konzervatívok. Mondhatnám azt is, hogy konzervatív magyarok. Levél az alkotmánybíróknak. Tisztelt alkotmánybírók, ezt a levelet 8 éve már megkapták. 5000-en küldtük el az akkori alkotmánybíróknak a saját e-mail címükre. Hívtak is, amikor elindultak a levelek, hogy Péter, ez most nagyon nem jó. Amit most csinálsz, az nagyon nem jó. Lefagyott a cenzúraeltörlés.hu oldal, amit Herman Gábor barátom hozott létre programozóként, annyian küldtük a levelet. Amikor a Klubrádióban interjút csináltak velem erről, és ott kértem, hogy küldjék a leveleket, akkor is lefagyott. Faluból, kisvárosból, nagyvárosból, fővárosból mindenféle foglalkozású magyarok küldték a levelet. Azt írták, amit most mondok. Tisztelt alkotmánybírók, ma Magyarországon maguk az alkotmánybírók. Ezért a szabadság nem múlhat azon, hogy kiállni érte van-e épp gusztusuk. Mert a magyar szabad, és a szabad magyar nem csak vízben, hanem szavakban is tusoló, szóritmusoló, és kicsit sem olyan, mint egy cenzurától tartó, lapító, lapuló, lapalapító. E levél nem nyomtatványkitöltés. Ez erőszakmentes üvöltés, mert magyar agyakban megint cenzorül, még ha nincs is minden szavunkra ezer fül, mert a szólás és a sajtó szabadságát csorbító médiatanács önkényes hatalom játékszere. Így a közbeszélgetésnek sincsen tere. Tisztelt alkotmánybírók, ezen önkém tanács megsemmisítése alkotmánybíróként a maguk dolga. Ezt várja a Reform KT másolásaért és terjesztéséért elítélt Kazinci. Ezt várja a kormány bírálatáért börtönbüntetést szenvedett Veselényi. Ezt várja az árvízi hajós jogi védelmét irányító Deák és Kölcsei. Ezt várja az emiatt is közben járó Széchenyi. Ezt várja az országgyűlési tudósításokért börtönbe csukott Kossuth. Ezt várja Petőfi, aki 48 februárjában így kiáltott. Sajtószabadságot csak ezt ide! Ezt várja a 12 pontból az első, ezt várja az alsó Tisza meg a felső, ezt várja az éppen kiszabadított Táncsics, ezt várja az 1867-ben a saját gondolatok igazságában is kétkenni bátorkodó gondolatbátorságról író Kállai Béni. Ezt várják az elragadó, szellemes nők, akik nélkül mindeme férfiaknak egyetlen valamire való gondolatuk se lett volna, vagy ha mégis a nők okos napsütése nélkül semmi kedvük nem lett volna a gondolatokkal legózni. Minusz heteronormativitás. Ezt várják, akik szabadságharcainkban 56-ban a rádiónál is annyi más helyen meghaltak. Ezt várják, akik szabadságharcainkban börtönbüntetést szenvedtek. Tisztelt alkotmánybírók, ha korábban nem hallották,
amit 5000-en kiáltottunk maguk felé, a magyar szabad. És a szabad magyar nem csak vízben, hanem szavakban is tusoló, szóritmusoló, és kicsit sem olyan, mint egy cenzúrától tartó, lapító, lapuló, lapalapító. Ha most se hallják ezt meg, amikor már a Föld alatti Szlem Akadémiáról szólunk, akkor már kétszeresen lesz igaz, sokszorosan lesz igaz, hogy maguk miatt nincs magyar szabadság. Köszönöm szépen én is a figyelmet a Szlemhez. Köszönöm szépen, és hát láttátok esetleg Csabát becsatlakozni? Még nincs, ugye? Akkor most jön az a rész, reméljük, hogy befut majd, amikor szlemmerekként további kérdéseket teszünk föl a szakértőknek, most Évának és Gábornak, amíg Miklós esetleg visszatér, és Polgár György esetleg bekapcsolódik, de ha így maradunk, az is nagyon jó lesz. És akkor kérdezem, hogy Ádám, Ricsi, melyikőtök kezdi a kérdés vagy kérdések föltételét, és persze szóljatok ti is hozzá, hogyha észrevételetek van nektek is. Azt az Évához csatlakoznék abban, hogy ezt én is felírtam magamnak egyből, hogy a két ország metafora egyébként elég erősen él, és tényleg az a kérdés, hogy jól el vagyunk-e magunkban, és nekem az jutott eszembe, hogy van egy ilyen érdekes áttevődés az egészben, hogy nagyon általánosítani fogok, de hogy van egy fél, amelyik megpróbál, hát nem is az, hogy megpróbál, hanem mondjuk úgy, hogy inkább negatív tapasztalatokból csinál magából csoportot, tehát mondjuk fél, meg gyűlöl, meg kirekeszt, meg nem tudom mi, vagy ezzel próbálják legalábbis a csoportlétesítő erejüket erősíteni. Van egy a másik, talán meg ugyanezt használja rájuk érdekes módon, mint egy ilyen saját mintázatot, viszont igen, hát ez a saját igazságából nem annyira engedve, nem is tudom, hogy akar engedni. És nem is tudom, hogy ennek a kettőnek a találkozási pontja igen, igazából az lenne a kérdés, hogy el tudjuk-e képzelni, hogy ezek bármilyen formában mondjuk közelítenek egymáshoz, vagy eleve ez egy olyan erős fallal elválasztott dolog, aminek, ahol nincsen átjárás. Köszönjük, ez igazán jó kérdés, és örülök egyébként, hogy a gyűlöletkeltés is szóba jött, mert a föld alatti, hogy szóba hoztad, mert a Föld alatti Szlem Akadémiának egyébként, hát persze sok minden szóba jön, mindegyik kérdésnek a történelmi vonatkozása is, de a szólásszabadság az egyik fő témája, a másik az előítéletek, a gyűlöletkeltés, diszkrimináció és azokra adható válaszok, a harmadik pedig a klímaválság. Hogy csináljuk? Éva, Gábor, válaszolnátok először, és akkor utána kérdezzük az Ádámot? Válaszoljatok talán akkor először erre a kérdésre, ha lehet. Kezdjem én, csak mert a te ötleted volt, Gábor, a két ország elmélet. Nyugodtan kezd, aztán majd. Jó. Azt hiszem, hogy itt most nem értek egyet a Ricsivel. Végre. Tehát én azt hiszem, hogy gyűlölet és kirekesztésen alapul az egyik csoport, az szerintem nem igaz. Tehát, hogy ugyan mi azt gondoljuk, hogy a kormányzati propaganda az ebbe az irányba megy,
Tehát a menekültek, a bevándorlókkal kapcsolatos, a melegekkel, vagy az LMBTQ csoportot tartozó emberekkel kapcsolatos kormányzati kommunikáción keresztül, tehát tényleg nagyon sok olyan csoport van, amit támadás, kirekesztő kampány áldozataivá válnak ezek az emberek, és valószínűleg a szűkebb környezetükben is kapnak ebből. Viszont azt gondolom, hogy ez a csoport, tehát ez az ország, ahol azok az emberek vannak, akik vevők erre, ők önmagukat egyáltalán nem így határozzák meg. Tehát, hogy ők építenek valamit, ők kultúrharcosok, ők egy új Magyarországot építenek, egy új elitet építenek, egy újfajta egyetemi rendszert építenek, amiben a megfelelő értékek végre a helyükre kerülnek. Tehát én azt gondolom, hogy az, amikor valaki azonosul például azzal, amit a magyarországi kormány képvisel, akkor ők egyáltalán nem a kirekesztésben határozzák meg önmagukat, és ezért aztán ez egy olyan fajta, tehát hogy többek között ezért sincsen átjárás, mert mellesleg azt gondolom, hogy ugyanez valószínűleg igaz a másik oldalról, tehát az aki liberális és nyitottan viszonyul mondjuk ezekhez az elnyomott csoportokhoz, akiket a kormánypropaganda még inkább diszkriminálni próbál, ott van az, hogy a pedofilok támogatója, és nem tudom én mi, tehát hogy ez a fajta gyűlölködés narratíva, ez azt hiszem, hogy mind a két irányból megy, de a csoporthoz való tartozásnál sokkal inkább fontos az, hogy valamilyen fajta értékteremtőként határozzák meg magukat az emberek. Ami persze nem azt jelenti, hogy ettől még különben a diskurzusnak, tehát ettől még abszolút fenn kellene állni a diskurzusnak, és ez egyáltalán nem kellene, hogy kizárja egymást. Tehát szerintem a diskurzus hiánya a két országtól egy kicsit független, ez egy kulturális kérdés, hogy milyen szinten nincsen diskurzus Magyarországon, és amikor sokkal kevésbé volt jelen ez a fajta fal, ami azért én hiszek abba, hogy lebontható, vagy hiszek abba, hogy átalakítható, vagy hiszek abba, tehát hogy most a mi generációnk az, amelyik építi ezt az országot, és sajnos így építi, de abban hiszek, hogy mondjuk a gyerekeink már reméljük, hogy nem így fogják építeni, mert pont tegnap vagy tegnap előtt volt az évfordulója annak, hogy 50 éves lett az Amerikai Egyesült Államok beli legfelsőbb bírósági döntés, ami a rasszok közötti, nem tudom magyarul, azt hiszem, tehát hogy a rasszok közötti házasságot engedélyezte. Ez egy 50 éves legfelsőbb bírósági ítélet. És ugye 42 évvel később Amerikának fekete elnököt választott magának. Tehát, hogy természetesen egy felülről jövő elnyomó rendszer, az nagyon lelassíthatja ezeket a folyamatokat, de láthatjuk azt is, hogy fel tudnak gyorsulni az események abban az irányban, hogy egy egyenlő alapú társadalom felé menjünk el. Köszönjük szépen, ez nagyon jó, hogy így megjelenik egy, hát hogy így szól, igen, hogy hát az, hogy hihetünk ebben, és hogy reálisan is hihetünk ebben, mert példa is van rá, és ha lehet persze erre azt mondani, hogy ez nem Amerika, de Budapest az meg a közép-európai New York. És akkor ezeket mégiscsak meg tudjuk valósítani. Ricsi, majd te is válaszolj, akár erre is az Évának is, csak akkor előbb halljuk most a Gábort. És Ádám, te is szólj majd akár hozzá, ehhez is kérlek, hogyha hozzátennél valamit. Aztán majd mondd te is a kérdésedet. Miért nagyon beleragadnánk, egyrészt ez a két ország elmélet, ez se nem eredeti, se nem akart ennyire markáns lenni. Nyilván szándékosan akart provokatív lenni, de tehát azért ennek a... E körül forog azért a magyar történelem, és ezt szoktuk nagyon sokféleképpen hívni, ezt a jelenséget. Évának csak annyi, hogy nem akarok ünneprontó lenni, meg nem is lenne teljesen megalapozott, de azért mégiscsak az Obama után érkezett egy brutális arcúcsapás annak a folyamatnak, egy Trump nevű, hát nem tudom Ádámot idézni, idióta, vagy őrült, vagy nem tudom, mit mondtál rá, de
valami hasonló, minden esetre egy kellően negatív kifejezéssel illetted őt. És aztán persze azért nem igaz az ünneprontás teljes egészében, mert az inga valahol a Biden esetében így valahol így középre beállt, tehát egy kicsit ilyen patthelyzet van, de mégiscsak a normalizált patthelyzet. Én nagyon hiszek abban, hogy ennek a falnak nem kell itt maradnia, de hogy ezt se kezdtük lebontani. Tehát a rendszerváltás tulajdonképpen nem hogy segítette volna, hanem kifejezetten élezte az ellentéteket, és nem indult el valamiféle olyan gondolkodásra nevelés, és biztos túlzottan hiszek én ebben a nevelés dologban, meg oktatás dologban, ami egyrészt a demokráciát, másrészt az egymás elfogadását, harmadrészt a közösséget, azt valami értékként tudta volna felmutatni. És ugye itt megint belebotlok a saját korlátaimba, mert ahogy a másik országról beszélek, akkor sajnos itt van bennem ez az elitista szemlélet, hogy fel akarom őket világosítani. Noha, hát ki vagyok én, miközben, ahogy Éva mondja, ők is építenek valamit, amit én nem igaz, hogy nem értek, teljes mértékben nem értek vele egyet. Tehát én nem hiszem el, hogy mégiscsak egy bezárkózó kultúra, ami épül, egy olyan alapokra helyezett kultúra, ami azt mondja, hogy én, a magyar, több vagyok, mint te a, nem tudom, szlovák, pláne te a cigány, meg én a hetero férfi, biztosan több vagyok, mint bármilyen nő, és aztán még sokkal-sokkal több, mint egy meleg. Tehát, hogy azért ebben azért vannak olyan kiinduló pontok, amiket én nem akarok elfogadni, nem tudok elfogadni, és meg sem próbálnám ezeket elfogadni. Nem tudok ezekkel mást tenni, mint hogy mégis abban hinni, hogy hát egyfajta felvilágosítás révén el tudunk jutni odáig, hogy legalább azt belássa a másik ország legtöbb lakója, hogy ugyan mindegy neki, hogy a másik kit szeret, a másik mit gondol a világról. Minimálisabb az, hogy tudomásul vegyük, hogy lehet másképp is élni, meg másképp is gondolkodni, és akkor már is lehet egyébként vitatkozni is, mert akkor semmi nem élethalál harc, hanem legfeljebb valamiben nem értünk egyet. Tehát ma minden élethalál harc, ez is egy, tehát gyakorlatilag tényleg ez a két ország, ez kvázi, mintha a túlélésért küzdene, és akkor utolsó gondolatom, hogy azért ez a két ország, ez most erősen felülről vezérel. Tehát ne csináljunk úgy sem, mint hogyha ez egy beteg ország lenne. Itt van egy nagyon mérgező, felülről érkező elit irányítás, akinek a politikai napi érdekei azt kívánják, hogy ezt a két országot minél távolabb vigye egymástól, és egy olyan törzsi identitást hozzon létre abban az ő számára kedvesnek, vagy legalábbis szavazó, nem kedvesnek, neki semmi sem kedves. Tehát az őt megszavazó, az őt hatalomban tartó országnak, ami hosszú távon mind a két ország vesztét okozhatja csak és kizárólag. És ez, tehát ilyen értelemben nem lehet, mégsem lehet alulról kezdeni az építkezést, amíg ez az elit van, és sajnos ez az elit nem ér véget a kormánypártoknál, tehát ezért én határozottan azt gondolom, hogy a teljes politikai elitben egy nagyon komoly politikai, kulturális váltásnak, civilizációs váltásnak kell bekövetkeznie, de minden esetre ez a kormányzati elit, ez mindennél, minden korábbinál durvábban kihasználja azt, hogy az emberek biztonságra vágynak, az emberek másokra akarják tolni a saját rossz sorsuknak az okait, és ezt nem olyan nehéz kihasználni, ez nem kell politikai zseninek lenni, egyszerűen csak rá kell érezni az emberek félelmére. Mi akarjunk egy olyan országban élni, ami nem a félelmekre, hanem a bizalomra épül. Nagyszerű szavak voltak ezek nyilván. Köszönjük, ezek is nagyon fontosak, és az én, csak mielőtt továbbadom a szót, csak gyorsan hadd dobjak be egy picit az Inforádióhoz hasonlóan egy olyan példát, amit kapcsolódhat, az pedig a kettős állampolgárság kérdése, és akkor megint Ádám jelenlétében is ezt különösen elgondolkoztató lehet felvetni, és a SZLEM-nek a tényleg teljesen természetesen összmagyar értéke is itt megvilágításba kerül. Mert ez egy olyan kérdés, amiben Karácsony Gergely már azután, hogy bejelentette, hogy ő is
indul a miniszt, közös ellenzéki miniszterelnökségért, a miniszterelnökség miniszterelnöki pozícióért az előválasztásokon, az egyik nemrégi posztjában úgy fogalmazott Trianon évfordulóján, hogy a magyar baloldal rosszul reagált a kettős állampolgárságra, és ezt egyébként ezzel én nagyon egyetértek, és többek között azért is értek nagyon egyet, nem csak ezért, de nagyon fontos szerepe volt számomra a határon túli magyar szlemmer barátokkal való kapcsolatba kerülés, és egy másik nagyszerű felvidéki szlemmelnek, Laboda Robertnek a mondata, amikor ez szóba jött, és a Robi rám nézett, és azt mondta, hogy Péter, tudod, hogy éreztem én magam, amikor ti ezt elleneztétek? És akkor én mondtam, hogy én nem annyira elleneztem, vagy valami, de szóval megint ugye úgy merült föl ez a dolog, hogy itt ugye ez a ketté választott Magyarország, ketté osztódott. Na szóval ez csak egy példa, hogy itt például lehet ez egy olyan pont, amiben elképzelhető talán valamiféle közeledés is. De akkor gyorsan tényleg kérdezem Ricsit, hogy akar-e valamit gyorsan reagálni arra, ami az ő felvetésére elhangzott, és azután pedig eddig Ádám. Hát abban egyetértek a Gáborral, hogy sajnos ez, amennyire én ismerem a külföldi média viszonyokat, mondjuk a BBC-t van, amennyire nézem, azt tudom, hogy azért ott felülről nyomják az elfogadást, de el tudom képzelni, hogy valószínűleg Dániában, Norvégiában, stb. Ezekben az országban így van. Valamennyire Amerikában is így van. Nálunk felülről nem az elfogadás nyomják, viszont ami biztos, hogy működik, azért a netes dolgokban online erősebb azért az elfogadás dolog, meg az hogy a gyerekek azért ez egy vicc, hogy a kirekesztésekkel foglalkozunk. Emellett értem, amit az Éva mondott, viszont az is egy érdekes probléma, hogy igen, hogyha belülről nézed a csoport, kihoz jött, akkor lehet, hogy értékeket képviselsz, már hogy pozitív értelemben éled meg ezt az egészet. Viszont kívülről nem tudom, hogy mint csoport ez hogy is mondjam, persze nehéz objektívan nézni, de hogy magukat objektívan valószínűleg úgy látják, hogy pozitívan építik. Kívülről nem tudom, hogy pozitívan építik ezt a dolgot. Már hogy magát a csoportkohéziót például, vagy éppen azt az országot, amit építenek. Ennyi egyébként abból a szempontból, hogy egy alulról jövő kezdeményezés lesz. Én úgy tudnám elképzelni, hogy egy kicsit a klímaválságtól is ezt várom, hogy mondjuk odáig eljutnak, pont az internet miatt a fiatalok, hogy ciki lesz kirekeszteni, ciki lesz eldobni a műanyagot az utcán, ciki lesz, ahogy mondjuk ciki már, most már cigizni. Tehát így tudnám talán elképzelni, hogy ez az egész így tovább gördül, és akkor átmegy mondjuk úgy mainstreambe, hogy az látható legyen mindenkinek. Köszönöm, Ricsi, neked. Egyébként. Mondtál volna még valamit, vagy? Nem, csak kérdezem, hogy érteni, amit mondok. Igen, igen. Persze, köszönjük. És Ádám, akkor kérlek, te is kérdést is, vagy kérdéseket tegyél föl, meg mondd el, ha bármi észrevételed van. Igen. Kicsit nehéz helyzetben vagyok abból a szemszögből, hogy itt én folyamatosan jutottak eszembe kérdések, már az elsőet abból is, és aztán percekkel később megkaptam rá a választ. Szóval, de azért szerencsére maradtak még olyan dolgok, amikre kíváncsi vagyok. Beszéltünk ugye itt most Magyarország helyzetéről sokat. Kicsit így távolabbra mennék, és érdekelne a véleményetek róla, hogy más országokban, maradjunk Európában, szóval főleg európai országokban, és egyébként már ezt is említ, erről is volt szó így érintve, szóval, hogy főleg európai országokban mi a helyzet így a sajtószabadsággal, hogy így mondjam, vannak-e olyan országok, hogy voltak-e mondjuk az elmúlt, nem tudom, 10-15-20 évben, ahol mondjuk csorbultak ezek a
vagy csorbult a sajtószabadság, és mondjuk elrettentő példa lehet, akár Magyarország, hogy így mondjam, hogy ezt hova vezethet, és ebben a tekintetben mondjuk nem csak ugye Európára kell gondolni, és hogyha volt ilyen, akkor esetleg hogy oldották meg, ha meg tudták oldani a visszautat, úgymond, és civil részről lehet-e valamit tenni ennek érdekében, vagy ez egy olyan irányított, felülről irányított dolog, amivel szemben nagyon nehéz civil részről tenni bármit is, csak reménykedni lehet benne, hogy nem ez lesz a trend, és nem ez lesz a hosszú távú dolog. Köszönjük szépen, ez szuper kérdés, és a holnapi beszélgetéshez is vezet majd a közös európai sajtószabadság garancia kérdéséhez, és itt talán először Évát kérdezem, mert ő egy, ahogy mondtam az elején, a berlini székhelyű Civil Liberties Union for Europe civil szervezetnek az egyik szakértője, hogy igen, szóval hogy mit gondolsz erről, amit Ádám most felvetett? Nagyon szívesen, akkor először válaszolok erre, de aztán csak egy nagyon kicsit még visszacsatolnék arra, amit Ricsi meg Gábor mondott, jó? Olyat is lehet, hogy akkor ha lehet, hogy először arra, és akkor utána menjünk el. Ott csak az jutott eszembe, hogy akkor most már meg is haladhatjuk ezt a két ország elméletet, mert hogy van egy harmadik ország is, azok az apolitikus, nem szavazók ország, aki egyiket se hiszi el, meg nem is érdekli, meg nem is feltétlenül érti, meg nem is feltétlenül ért egyet azzal, amit ott hall, meg azt gondolja, hogy mindegyik szaklop, és teljesen mindegy, hogy ki van hatalma. És azt hiszem, hogy a választásokat azért részben ők döntik el azzal például, hogyha nem mennek el szavazni, vagy azzal, ha nagyon megharagszanak valakire, és mégiscsak elmennek szavazni. És hogy igazából itt ez az apolitikus réteg az, aki megvan hozva leginkább a hozzáféréstől. Egyrészt azért, mert ugye aktívan kellene keresni a valós információt. A másik pedig az, hogy nem csak az információhoz való hozzáféréstől van megfosztva, hanem az oktatástól is meg van fosztva, amit a Gábor említett, tehát egy mély szegénységben élő teljes mértékben meg van fosztva az oktatástól. Ha elérhető valamilyen egyházi iskola, és nem diszkriminál a körzetében, akkor mehet oda, különben nem. Most már meg van fosztva attól, hogy gimnáziumba menjen, mert mehet szakiskolába. Meg van fosztva az egészségügyi ellátórendszertől is, tehát hogy Magyarországon romának lenni, mély szegénységben élőnek lenni, az egy olyan jogfosztott állapot, ahol az információhoz való hozzáférés is ennek a része. És ez egy nagyon jelentős csoport, és azt gondolom, hogy ez egy újabb, nagyon nagy tömeg, talán a legnagyobb tömeg. Tehát, hogyha két országnak tekintjük azokat, akik ebben vagy abban hisznek, egy sokkal nagyobb tömeg van arra vonatkozóan, aki igazán nem is hisz egyikben sem. És igazából az is lehet, hogy azzal kellene foglalkozni, az ő hozzáférésük. Aztán ők eldöntik, hogy mibe akarnak, de legalább a hozzáférésük meg az esélyeik meglegyenek. Most áttérve az Ádám kérdésére, tehát azt látjuk Európában, hogy ahogy főleg a keleti régióban, tehát ugye itt két típus médiáról érdemes beszélnünk, külön beszélni talán a közszolgálati médiáról, és külön beszélni a kereskedelmi vagy a közösségi médiáról, de mindenképpen külön kellene szerintem kezelni a közszolgálatit, és azt azért tudjuk, hogy Európa keleti felében a közszolgálati médiáknak a kormányok finanszírozásának való kitettsége az nagyon jelentős, és igazából a rendszerváltás ebben a dologban mindenhol nagyon hasonlóan zajlott le, és ugyan vannak kulturális különbségek abban, hogy melyik országban mondjuk a korrupció az egy hívó szó, mondjuk Lengyelországot vagy Romániát nézve, és sokkal nagyobb felháborodás övez mondjuk egy korrupcióról szóló hír, és sokkal jelentősebb következményei vannak, mint mondjuk Magyarországon. És ez részben rávetül a sajtóra is,
tehát plurálisabb a sajtó, külső-belső pluralizmusa is megvan, de azért a közszolgálati média kitettsége és a finanszírozási problémák azok nagyon erőteljesen jelen vannak. És akkor ugye az van, hogy a magyar példának megfelelően azért itt felzárkóznak országok. Tehát Szlovénia, Csehország, tehát vannak azért olyan újdonságok, amik egyre inkább azt mutatják, hogy ez egy olyan trend, ahol szerintem van beavatkozási, lassan kialakul egy beavatkozási akarat is uniós szinten, mert egyre több és több országban merülnek fel problémaként azok a politikai lépések, amik enstandolni próbálják a közbeszédet, és ilyen tulajdonosi szerkezetváltozásokkal próbálnak beavatkozni a közbeszédbe. Úgyhogy ez van. A visszafele működő, tehát az, hogy egy országban nagyon rossz média helyzetből, mondjuk az olasz helyzetet, hogyha megnézzük, tehát ugye a Berlusconi tulajdonolt a médiavilágban, ami ugye kipányvázta az utat neki, ott azért tud normalizálódni a helyzet, az egy politikai kultúrájában annyira eltérő ország, tehát én nem is tudom, hogy mikor volt utoljára olyan olasz kormány, ami kitöltötte a mandátumát, ha volt egyáltalán, és az nem feltétlenül a média környezetnek köszönhető, hanem például olyan politikai kultúrának, hogy mondjuk lemond egy kormány, hogyha valamilyen botrányba keveredik meg, lemond egy miniszter. És ennek ugye a motorja lehet a sajtó és a sajtóban megjelenő információk, de van egy belső motor is, hogy milyen fajta következményekkel jár ez a dolog. És akkor, ahogy ne húzzam a szót, egy kicsit átugranék erre, hogy mit lehet tenni civilként ebben a dologban, és én azt gondolom, hogy én egy olyan trendet vélek felfedezni, vagy reménykedem egy olyan trendben, hogy ahogy egyre fontosabbá válnak a kisközösségek, és például ez fenntartatóság szempontból is, tehát hogy az ember próbáljon meg úgy vásárolni, hogy mondjuk 30 kilométeres körzetbe teremjük az hogy tartsák azt az állatot, a húsevő, és olyan körülmények között, ami a környezetre is figyelemmel van, és ezek a kisközösségek megjelenésével és megerősödésével ezek a kisközösségek tudnak esetleg ilyen információ szolgáltató módon, tehát a közösségi rádiók megerősítése, a közösségi, és akkor mondjuk egy magyar helyzetben, ahol a Facebook nagyon erős, mondjuk egy kerületi Facebook csoport, ahova bekerülnek információk, és ez képes arra, és ugyanez a, tehát egy falvakban is, tehát ez ilyen vidéki, tehát vidéki Magyarországon is, kis közösségekben is, én el tudom azt képzelni, hogy megerősödik, és egy erősödő civil közösség az, ami helyre tudná billenteni nagyon sokszor például ezt a hozzáférési korlátot, amivel küzd Magyarország nagy része. Köszönjük szépen. Itt azért több reménykeltő gondolat is megjelenik, úgyhogy igen, szóval az jó. Gábor. Akkor nem mondjam azt, hogy utópia. De lehet, azt is lehet. Nem, semmiképp sem valamilyen, ahogy angolul mondanák, rosy view, az, amit keresünk, valami rózsaszín ködben lebegés. És bocsánat, mielőtt elfelejteném említeni, nagyon érdekes lenne Ádám majd hallani tőled azt, hogy mondjuk Szlovákiát, mint egyet a tagállamok közül, hogy látod hogy szlovákiai magyarként, de akkor most először Gábort hallgassuk. Egy pillanat, Gábor már kezdte volna mondani, csak most a kép. Igen, Gábor. Szóval szerintem Magyarország jelen pillanatban, és ez nem kell, hogy így maradjon, de most ez van, egy nagyon fura identitászavaros, nem csak a kettősége miatt, hanem azért is, mert egy erősen individualizált, atomizált társadalom ez. Itt most nagyon, nagyon messze vagyunk attól, hogy erős közösségekről lehessen beszélni. Tehát az a fajta mindenkire kiterjedő civilség, hogy az helyi lakóközösségtől a közös tevékenység, mint összekötő erőn át, amit mondjuk egyébként Nyugat-Európa sem ma tapasztal meg leginkább, hanem mondjuk a 80-as, 90-es években volt ennek a csúcsa. Tehát Németországban azért jártam ott
pár éve egy kurzusra, amilyen civil társadalomról szólt, és akkor ott kérdezte az oktató, hogy ki tagja legalább egy egyesületnek, és már nem voltak fent a kezek nagyon sokaktól, tehát inkább többen voltak már ott is, akik nem tagjai semminek, és azért ott elhangzott, hogy na azért ez még 5 évvel ezelőtt nagyon másképp nézett ki, tehát inkább ilyen értelemben, és lehet, hogy és nagyon mély filozófiai okfejtésekből bonyolódok, aztán mindjárt ki is jövök, tehát a közösséginek nevezett média az az illúziót kelti, hogy közösségeknek vagyunk tagjai, miközben hát a fenét vagyunk közösségeknek tagjai azon keresztül. Az tök más, amikor valóban a kerületnek van egy Facebook csoportja, vagy a helyi kistermelőket összefogó piacnak, ilyen Pécsen például működik. Ezek lehetnek igazi közösségek, de pusztán az, hogy a közösségi médiában jól meglájkolgatjuk egymást, ettől csak az illúzióját teremtettük meg a valahova tartozásnak, és ez az illúzió, ez nagyon sokáig egyébként elég is, és valójában inkább árt a közösség építésnek, mint hogy használ neki. Ellenben én hiszek azért abban, hogy a civileknek van dolga a sajtószabadság viszonyainak a javításában, de baromi nehéz ezt egy olyan országban, ahol azok a klasszikus eszközök, amiket a civilek, mondjuk egy TASZ még a 2010 előtti időszakban nagyon intenzíven tudott használni, bírósági eljárások, alkotmánybíróság, ombudsman, elmegyek az iskolába, de mindazok a klasszikus eszközök, amik sok munkával járnak, de mégiscsak hát nem kellett értük megint élethalál harcot vívni, azok ma már nem állnak rendelkezésre. Nem engednek be az iskolába, vagy egyre kevésbé, az alkotmánybírósághoz mehetsz, de hülyét csinálsz magadból, médiatanácshoz mehetsz, de tök reménytelen, most már a kúrián szinte biztos, hogy elbuksz mindent, még ha eljutsz is odáig az ügyeddel. Szóval a hagyományos eszközei a civil aktivizmusnak, azok leszűkülnek erre az utcai aktivizmusra, ami nagyon fontos, de önmagában nem tudott eddig Magyarországon politikai erővé transformálódni. Azt látjuk, hogy ezek az utcai aktivizmusok, ezek szépen lassan, szükségszerűen lecsengenek, mert nincs hova áttransformálni őket. Úgyhogy nekem, mint civilnek, egyedül az Európai Unió maradt reménysugárként, és erről majd nyilván holnap beszélgetünk, de az meg gigantikus nagy csalódás, hogy az Európai Unió milyen egy tehetetlen, tohonya, lusta, érdektelen szervezet. 5 éve ülnek azon a kérdésen, hogy vajon a magyar állami média finanszírozása az az általuk írt, nagyon szigorú sorvezető mely pontjának felel meg. Szerintünk egyiknek sem. 5 éve nem értik, hogy a magyar közszolgálati médiában mi az MTVA feladata, nem hajlandók komolyan venni az ügyeinket. 2 éve ülnek azon, hogy vajon az tisztességes piaci gyakorlat-e, hogy az állami hirdetések mondjuk 99%-ban jutnak érdekes módon ugyanahoz a tulajdonosi körhöz, és kb. 1%-ban valamiért máshova pottyannak le. Nem értem, hogy miért nem tudnak ezekkel a ilyen elvont filozófiai, hanem nagyon strikt jogi kérdésekkel foglalkozni, mert nekem, mint civilnek ez volt az eszközöm, hogy bízzam abban, hogy az európai intézmények működésbe lépnek. Ez az eszköz is úgy tűnik, hogy nem él, nincs ilyen. Nem számíthatunk Európától sem, igazából semmire. Miközben tényleg ez az Európa finanszírozza meg azt a rendszert, ami miatt nem mehetek alkotmánybírósághoz, mert azt is megvette. És szerintem, ha megnéznénk, és most nincs a fejemben az összes lista, összes idő vonala, de olyat nem nagyon tudsz mutatni más európai uniós tagállamban, hogy ennyire megy lefelé. Az sokkal jellemzőbb, hogy mondjuk azért Bulgária is inkább jött egyet-kettőt felfelé, Horvátország nagyon sokat jött felfelé, Románia is felfelé jött. Nyilván közben megindult Lengyelország is a mi utunkon, a sajtószabadság romlása útján, most már megindult Szlovénia is. Csehország a Babis ellenére is tök jól tartja magát. Szlovákiában éppen most lektorálok, vagy szerkeztek egy szöveget. Az újságírók összességében elégedettek. Azt mondják, hogy persze lehetne mindig jobb, de itt mi tudjuk végezni a munkánkat, és ez abban az országban, ahol mégiscsak nemrég meggyilkoltak egy újságírót. Ez nem a rendszert, hanem azt a konkrét esetet jellemezte, hál' Istennek. Úgyhogy a magyar példa az drámai,
Európában nem értik, majd akkor kezdik el érteni, amikor mondjuk a többi országban is ugyanez a drámaiság elő tud állni, de egyébként nem tud, mert Lengyelország sokkal nagyobb, nincs kétharmad, Szlovéniában nincs kétharmad, és egy sokkal gyengébb kormány van hatalmon. Tehát nagyon nehéz rekonstruálni azt a teljesen egyszeri, összeért a pénzügyi válság, összeért Orbán Viktor médiafóbiája 2008-2010. Ez a helyzet, ez nagyon-nagyon ritkán áll elő történelmileg, hát mi nekünk sikerült produkálnunk. Hú, hát igen, ez sajnos ezek így nehezen cáfolhatóak. Ádám, akkor láttam, bólogattál, miközben Gábor mondta, hogy Szlovákiában az újságírók azt mondják, hogy úgy ők tudnak ott működni. Te hogy látod a szlovákiai helyzetet, és akár azzal összehasonlítva a magyarországit? Figyelj, hát én azt mondanám, és figyeljetek, bocsánat, csak téged szólítottak meg. Azt mondanám, tényleg egyet tudok érteni teljesen Gáborral, és tulajdonképpen azt érzékem, hogy ég és föld a különbség. Nyilván van ugye itt is közszolgálati adócsatornák, amik ugye összeköttetésben vannak a kormánnyal, de köze nincs ahhoz, ami például Magyarországon működik. Emellett vannak vitaműsorok, ellenzéki és kormánypárti képviselőkkel, miniszterekkel rendszeresen az újságok objektívan próbálnak meg nagyon sok újság tájékoztatni. Persze nyilván vannak ott is ugye inkább jobboldali, vagy inkább baloldali lapok, akik inkább az egyiket vagy a másikat színezik szebbre, hogy így mondjam, de közel nincs azon a szinten, mint például Magyarországon, és őszintén szóval néha ezért se értem azt, hogy mondjuk az én ismerősi körömből, akik például szimpatizálnak a magyar kormánnyal, hogy nekik mondjuk nem ló ki a lóláb, hogy miközben ők napi szinten találkoznak egyikkel, meg másikkal is, és mégse látják át mondjuk az összefüggést, vagy pont, hogy nem az összefüggést, hanem hogy pont a különbségeket, hogy melyik a normális, és hogy nem gyanús nekik, hogy valami nem működik jól odáll a határ másik oldalán. Igen. Köszönöm szépen. Itt még 10 percünk van, úgyhogy lassan itt az záró gondolatokhoz jutunk, és úgy látszik, hogy a Haraszti Miklós már nem tudott sajnos visszajönni, reméljük, hogy a elektromos biciklin jól, bocsánat, csak olyan vicces volt, hogy mutatta így az utat az Aldiába bejelentkező, mint egy akciófilmen, szóval reméljük, hogy jól úton van közben, és nem lett semmi baj, és Csaba pedig Erdélyből nem tudott most, de reméljük majd máskor fog csatlakozni, és így is nagyon jó volt ez a beszélgetés, és még akkor a záró gondolatokat gyűjtsük egybe. Annyit teszek gyorsan az egészhez hozzá, hogy a magyar szlem kapcsán én mindig arra gondolok, amióta az jön szóba, évekkel ezelőtt jött szóba, hogy Magyarország az az európai ország, ahol a legtöbb olyan település van, ahol rendszeresen van szlem poetriest, ami hát egy nagy öröm, meg minden, és hogy én mindig azt gondoltam, meg most is azt gondolom, hogy ez egyrészt a szólás és sajtószabadsághoz fűződő magyar történelmi hagyományból is fakad, és másrészt viszont szerintem pontosan abból az információs, meg szólás és közbeszélgetés hiányos, információhiányos lehetőségből, ami a szlemet is egy olyan fontos terepé teszi még külön a műfaj nagyszerűségje, egyéb mindenféle vonatkozású nagyszerűségei mellett is, amiben az emberek oda mehetnek, és akkor picit a
Éva által mondott kis közösség, és a Gábor, amit mondott, hogy viszont ha Facebookos a közösség, lájkolgatás, akkor az meg csak a látszat, és most tényleg aztán ezzel befejezem a Szlemnek a dicséret zengését, de hogy a Szlem az tényleg fantasztikus nagyon sok szempontból, és azért is, mert ott ugye az online létezés, az a offline térben való közösségi együttléttel és összejövéssel együtt létezik. Tehát most ugye elmondtunk hárman Slamet így a Zoomban, de azért a Slam azért az igazán egy olyan egyszeri megtörténés, amikor együtt van egy helyen, van, hogy 50 van, hogy 100 van, hogy 200, 300 vagy 400 ember, és ott hangzanak el a dolgok, és mindenki, aki ott van, az része, és az egész persze a Facebookon is van meghirdetve, ugye, ahogy Éva is mondta, Magyarországon a Facebook a legmeghatározóbb ilyen közösségi média, és utána viszont meg a YouTube-on a videók valamennyire terjednek. De szóval, hogy ezt csak gyorsan a Slam szerepéről akartam mondani, és akkor tényleg akkor egy záró körit már... akár mivel egy pár perccel később kezdtünk, még ha van annyi gondolatotok, akkor még akár fejenként 3 percben is egy szemnyi időben mondjátok el. Mi legyen a sorrend? Talán Ricsi kezdette esetleg, mert most te szólaltál, meg többiek most utánad beszéltek, hogy amit így zárásként te mondanál, és akár még kérdésként Évához, Gáborhoz, Ádámhoz. A kérdésem az nincs, inkább az a... Csak annyit szeretnék hozzátenni, hogy sajnos én inkább a Gábor felé hajlok, hogy kicsit pesszimistább vagyok a jövőt nézve. Csak ennyit szerettem még volna hozzátenni. Hú, hát köszönjük, ez igen. Hát akkor ezzel kell szembenézni, és kimondja a következőt. Önként jelentkező, vagy valakit? Mondom én, mert hogy tehát jó. Azért egyértelmű, hogy Ricsi is úgy pessimista, hogy szavakban, meg gondolatban, vagy hogy mondjam, de tehát a tetteiben nyilván nem, mert aki ilyen témákról szlemmel, az azért mégiscsak bízik benne, hogy valaki más meg meghallgatja, valakiben elindít egy gondolatot, és attól néhány ember majd egy picit mégiscsak másképp fog egyszer gondolkodni, máskor meg cselekedni is. Tehát én is így vagyok pessimista, hogy azért én nem dőlök a kardomba, és várom a véget. Tehát mi mindannyian teszünk valamit, ettől még az, hogy a helyzetet most nem látjuk kifejezetten üdítőnek, meg vidítónak, ez lehet, hogy nem a mi hibánk. És utolsó gondolatként... Lehet, hogy sok mindenben tévedünk, és lehet, hogy valóban a saját elitizmusunk is egy nagyon komoly korlátja annak, hogy megértsünk másokat, de szerintem az nem kell elengedni, hogy a demokrácia az fontos, hogy az egymás tisztelete az fontos, az emberi méltóságnál semmi se fontosabb, és a vitáknak meg sosem jár le az ideje, cáfolva ugye a nagy költő Orbán Viktort. Köszönjük szépen, Gábor. És akkor Ádám esetleg mondott te, és akkor, ha még kérdés eszedbe jut, nem baj, ha nem, akkor Éva még arra is akár tud válaszolni. Igen, hát összefoglalva, talán azt tudnám mondani, én ugye, mint határon túli emberke, abban a szerencsés helyzetben vagyok, ebben nem tudom megfogalmazni, hogy én ezt kívülről nézhetem ezeket a történéseket, ugye, ami Magyarországon történik, és egyáltalán nem, vagy csak szekundér szinten érintenek ugye engem is a dolgok, illetve az életemet. Viszont ennek ellenére, ugye, meg mivel rengeteg ismerősöm, barátom él Magyarországon, nagyon szomorú vagyok, hogy erre én is napi szinten követem, persze, hogy napi szinten követem az eseményeket, és nagyon elszomorít az, amit látok. Bízom a jobban, hogy ez a helyzet javulni fog minden téren. És még egy ilyen dolog jutott eszembe, Éva említette, azt hiszem,
külön a magyar nyelvű határon túli hírportálokat, vagy újságokat, nem tudom, ugye volt ilyesmiről szó érintve, amik ugye igazából ott is vannak Magyarországról támogatott lapok, hírportálok, vannak függetlenek, vannak, amiket inkább ellenzékinek mondanék, és vagy ha nem is ellenzéki, de mindenképpen kormánykritikus, Magyarország kormányával kritikus lapok, hogy nem tudom, ebbe esetleg láttok-e potenciált, hogy mondjuk akár a magyar embereket, vagy akár ugye román nyelva, nem tudom, hogy milyen szinten van ez, de hogy magyar embereket mondjuk a határon túl ilyen hírportálok felé irányítani egy kicsit, hogy mint lehetőségek tágítása. Köszönjük szépen, Ádám, nagyon jó hallani a véleményedet erről is, még hogyha te is a szomorúságot tudod megfogalmazni. Felvidéki magyar szlemmelek szlemjeiben egyébként ez nem egyszer megjelenik Trianonra való szomorúan ironikus reflexióként is, hogy történt, ami történt, és ők most bizonyos szempontból egy jobb helyen vannak. Most persze ez hosszan lehetne fejtegetni, senki ne értse félre. Igen, Éva. Ja, hát nem volt mindig olyan jó. Tehát volt meccsiár is, meg szóval azért változnak ezek a dolgok, de tényleg fura. Persze, úgy értettem, hogy most. Szóval, hogy fura nekem ez a hurrá optimista szerep, amiben itt valahogy belesodródtam. És azt gondolom, hogy abban teljesen igaza van a Gábornak, hogy az Európai Unió felelőssége abban, hogy egyszerűen a saját szabályait nem tartja be, és nem végzi el azokat a vizsgálatokat, amiket el kellene végeznie. Tehát, hogy egyszerűen nincs rá indok, hogy miért nem végzi el. Én két irányt látok ebbe, hogyha megerősödik ez a jogállamisági jelentés, és az, hogy az EU-s pénzek kifizetése az valamilyen fajta jogállamiság szinthez lenne kötve, akkor el tudom képzelni, hogy lesznek beavatkozási módok az EU részéről. A másik megoldás meg az, hogy egy kétsebességes EU alakul ki teljes mértékben, és akkor ott Magyarország egy nagyon, nagyon rossz pozícióba kerül, nem csak azért, mert gazdaságilag sokkal rosszabb helyzetbe kerül, hanem azért, mert azok a minimális, akár nem feltétlenül média helyzetben lévő garanciális elemek is kihullanak, amit az EU részben, például egyes jogi szabályozások bevezetésével azért érvényesíteni tud az Európai Uniós tagállamokon belül. Ez egy kérdés szerintem, hogy ez milyen irányban fog elindulni, és ennek nagyon sok tényezője van. Elsősorban különben azt gondolom, hogy gazdasági, hiszen az Európai Unió gazdasági közösségként jött létre, és ugyan egy más irányba megy el, vagy szépen lassan más irány alakul, de azért elsősorban mégiscsak ez a mozgatórugója. Én csak azt mondom, hogy nekem nagyon érdekes volt ez a beszélgetés, így összefoglalásként, meg a szlemek is, még soha nem vettem ilyen részt, és tényleg nagyon, tehát így a műfaj is, meg tényleg ez a vitatkozás és a kultúrafogyasztása, hogy így párhuzamosan megy, az nekem egy ilyen nagyon, nagyon érdekes megoldás, és azt gondolom, hogy a vége csak az lett, hogy nem teljesen értettünk mindenben egyet, legalább ennyi történt, de az, hogy mi civilek, nagyon sokat ennivalunk, és azt gondolom, hogy ez vitathatatlan, de ahogy a Gábor írja a beadványokat, és próbálja a bizottságot arra kényszeríteni, hogy valamilyen döntést hozzon, és ahogy a Libertiz is ebbe az irányba próbál tevékenykedni, tehát ugye a tagállami problémákat EU szintre terelni. Nagyon érdekes lenne ezt visszahallgatni, és jövő ilyenkor megnézni, hogy mi történt a választásokon. Köszönjük szépen, Éva, nagyon örülök, hogy tetszett, és remélem, hogy neked is, Gábor. Egyébként úgy örülök, hogy az utóbbi két esemény az egyetemi modellváltásról szólt. Az első úgy általában ennek az egyetemi modellváltásnak nevezett dologról, és a második pedig ott is angolul, az első magyarul, az angolul volt, és az kifejezetten arról, hogy a
hogy külföldi egyetemek hogy segítik a Free SFE Egyesületet, hogy a diákok diplomát kaphassanak, és akkor annak kapcsán a szólásszabadság, akadémiai szabadság, művészeti szabadság részének a konceptualizálási és performatív lehetőségeit. Ezt fel nagyon örülök, hogy tetszett, és akkor köszönöm szépen még egyszer Simon Évának, a Civil Liberties Union for Europe képviselőjének, Poyá Gábornak, a Mérték Média elemző műhelytől, és Haraszti Miklós volt még velünk, aki a CEU Média Kutatóközpontjában kutató, és korábban az EBSZ Média Szabadság biztosa is volt, és Váradi Júlia pedig a Klubrádiótól, és szlemmerekként pedig György Ádám és Sárközi Rihárd. Nagyon-nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, nagyon jó volt hallani titeket, és köszönöm szépen mindazoknak, akik követtek minket a YouTube-on. A videót igyekszünk majd minél hamarabb elérhetővé tenni. Köszönöm a CEU Demokrácia Intézetének a támogatását. Kérem, hogy kövessétek a Föld Alatti Slam Akadémia, Underground Slam Academy Facebook oldalát, és ott a napi szlemeket, napi szlemmel szebb az este jeligére, és akkor holnap folytatjuk, Éva és Gábor holnap is résztvevői lesznek a beszélgetésnek, amikor egyébként még Amy Brulett vesz részt majd a CEU Média Kutatóközpontjának a kutatója ő is, és egy világméretű média monitorozó programnak az egyik vezetője, és a holnapi beszélgetésnek külön érdekessége lesz még az is, hogy lesz egy kormány közelibb résztvevő John O'Sullivan személyében, aki a Danube Institute résztvevő vezetője, és Margaret Thatcher tanácsadója és beszédírója volt egy időben, és egy nagyon szellemes vitapartner, és mindarhoz, amiről beszéltünk, szerintem az is egy remény és út lehet, hogyha tudunk eltérő véleménnyel olyan vitapartnerei lenni egymásnak, hogy mégis tudunk beszélgetni, és itt viszont sokat mondó, hogy sok-sok keresés után az az egy ember, akit erre meg tudtam találni a jelenlegi magyar kormányhoz közeli személyként, az nem magyar sajnos, hanem angol, de ezzel együtt Johnnal izgalmas lesz vitatkozni, és holnap velünk lesz még Arató András, a Klubrádió vezérigazgatója is, úgyhogy vigyétek, kérem hírét a holnapi beszélgetésnek is, ami angolul lesz, és remélem, hogy nem felejtettem el mondani semmit. Vigyázzatok magatokra, és további szép estét, és köszönöm, hogy velünk voltatok. Én Molnár Péter vagyok, és ez a Föld Alatti Slam Akadémiának a 9. estje volt. Köszönöm, sziasztok!